Assalam, habibi. Szalom, Dustama. Na mi van, te vén tevezsoké? Megvan az a bizonyos csomag? Mert ugye emlékszel még rám? Hatman. Tudtam én. Jó emberhez kerültem. Oké, figyelj, mondom a címet. Passamonon farröziast. Salam, Barcho. Esme man loliast. Pe videoi jaride manosamadit. Amit varam az in videoi varhan tullani lezapavarit. Ilyen és ehhez hasonló mondatokkal sűrűn találkozik az ember például Bécs 10. kerületében, de ne jegyetek meg, csak köszöntöttem mindenkit ebben az igencsak hosszú videóban, és ez igazából egy mellékhatás. Mellékhatása annak a folyamatnak, ami remélhetőleg sikeresen kiűzi a fejemből Boriszt. Killa segítségével megkaptam végül a kognitív alterációhoz szükséges kis csomagot, és nem volt könnyű megemészteni, pontosabban fogalmazva elég nagy falat volt. Az egész lényege annyi, hogy igencsak el kell távolodjak az orosz játékoktól, úgyhogy ezúttal a játékipar egy igencsak eldugott szegletébe teszünk utazást, a mai mottónk pedig tudta a tarkafasz, hogy ennyi iráni játék létezik. És való igaz, az itt bemutatott játékok közül én 2-ről hallottam csak, de mikor megkaptam kilistázva a többit, nem akartam elhinni, amit látok. És tudom, már mindenki fogja a fejét, hogy jaj, iráni játékok biztos rosszabbak, mint az oroszok. Arra kérnék mindenkit, hogy ne ítélkezzen előre, lesznek meglepetések, higgyétek el nekem. Mivel a legtöbb játék meglehetősen rövid, külön teljes epizódokat nem lenne érdemes csinálni róluk, meg hát a Falkós maraton alapján úgy láttam, hogy szeretitek a hosszabb videókat, úgyhogy készítsétek be az imaszőnyeget, és Allah hozott titeket az iráni játékok világában. A korrektség kedvéért megjegyzendő még, hogy Iránban klasszikus arab helyett a fársi, azaz perzsa nyelv dominál, és a helyiek meglehetősen rossz néven veszik, ha összekeverik a kettőt. A közöntés ehhez mérten szintén fársi nyelvű volt, de az az igazság, hogy az orosszal ellentétben sem arabul, sem perzsául nem értek egy büdös szót sem, az ABC olvasása nettó lehetetlen számomra, és nem csak azért, mert ők az ellentétes irányban írnak és olvasnak. Ez a hiányos nyelvtudás sok esetben erősen megnehezítette a dolgomat a játékokban, de igazából ez is a poén az egészben néha. Nem meglepő módon itt is az FPS játékok tábora a legnépesebb, ugyebár a perzsa nép a történelem során számtalan katonai konfliktus és háború elszenvedője volt, a katonák, fegyverek, pusztítás és túlélés sajnos igencsak közeli és mindennapos dolognak számítottak arrafelé, ennek megfelelően a legtöbb iráni FPS ebben a témakörben játszódik. Az utazást kezdjük a 19. század elején, ugyanis a 4. és 5. orosz-perzsa háborút dolgozza fel a 2015-ben kiadott Türkemancsoj. A cím az említett háborúkat véglegesen lezáró türkemancsoi békeszerződésre utal, amelyben évtizedes háborúk végeztével Irán lemondott Örményországról és Azerbajdzsánról az orosz birodalom javára. Orosz. A játék egy testvérpár Araz és Asif történetét tárja elénk, és ahogy látjátok, mind korszakát, mind megvalósítását tekintve a játék kis túlzással a Civil War a Nation Divided iráni változatának felel meg. Az intro és az átvezető jelenetek unautentikus 25 FPS-sel tárulnak elénk, a teljes HUD-dal együtt természetesen. Az első pálya egy tutoriál, ahol kapunk egy igencsak részletes és pontos térképet, illetve egy iránytűt, ezeket soha többet nem fogjátok látni vagy használni a játék során. A lőtéren találkozunk a játék egyik fegyverével, a puskával. Én nem tudom, hogy ez a 4 töltényes úgymond tár mennyire valósághű, de végül is örültem neki, hogy nem kell minden egyes lövés után újra tölteni. A lőszerkészletet ezek a kis barna szütyők jelzik, ebből egyet használunk el, akármelyik fegyverünket is töltjük újra. Rögtön a második pályán a játék megmutatta az igazi arcát, ugyanis a puska textúrája szétment a francba, néha. A pisztolyunk legalább még egyben van, hátránya, hogy baromi gyenge. Az ellenfél fegyvereit fel tudjuk venni, pontosabban lecserélni rájuk a jelenlegi fegyverünket, ezeknek elvileg különböző tulajdonságaik lennének, de gyakorlatban ez rohadtul nincs így.
A játék kb. Második feléig egy puska és egy pisztoly lehet csak nálunk, utána lehet belőlük 2-2, de mivel kb. Ugyanannyi a sebzésük és tárkapacitásuk, ez annyiból jobb, hogy egymás után 4 helyett 8-at lőhetünk, de ezután kétszer annyit kell újra tölteni persze. A célzás és sebzési rendszer is megér egy misét, maga a célzás amúgy egész tűrhető, jobb gombos célzásnál szépen elmosódik az előtér, a sebzési rendszer viszont, nos, ha szerencséd van, akkor elég egy lövés az ellenfélbe, ez lehet fejlövés vagy egyéb, ha nincs szerencséd, akkor minimum 2 vagy 3 lövéstől fekszenek meg csak, és 4 lövésenként jön az újratöltés. A mélyhez tartás véget az ellenfelek ugyebár itt oroszok, oroszul kiabálnak csata közben. Na ennyit az orosztól való eltávolodásról. Az egyébként félig angol menüben megörültem, hogy van angol felirat és nyelvet is lehet választani. Nos, in-game feliratok nincsenek, és nyelvek terén farsi mellett azeri van csak, úgyhogy ezzel nem lettem kisegítve, viszont legalább a beállítások valóban angolul vannak. Amit egyébként most láthattok, az a játékmenet 90%-a, akármelyik pályán is vagy, a lényeg annyi lesz, hogy mész előre egy lineáris szakaszon, kvázi egy csőben, és lelövöd az ellenfeleket, ennyi. Ez a képzeletbeli cső lehet nyílt terep, mocsárvidék, városi környezet, nappal vagy este, akár igen félelmetes villámeffektek közepette. Nagy ritkán engedi a játék, hogy ágyút használjunk, vagy egy érdekes rész, amikor kis csónakkal kell haladjunk, itt az egér jobb és bal gombjával tudunk adott irányba evezni, egész ötletes, bár negyedjére már kicsit unalmassá vált. Igazi Civil War klónhoz híven van egy lopakodós pálya is, ahol szerepet kap a késünk, ezt akár el is dobhatjuk. Ez a pálya persze Trial and Error módon teljesíthető csak, van egy adott irány és sorrend, ami szerint cselekedni kell, különben kezdhetjük előről. A játék egyáltalán nem hosszú egyébként, azt hiszem 10 pálya van csak összesen, és mint mondtam, ez javarészt mindenféle egyéb objektíváktól mentes, 4 lövésenként újratöltéses lövöldözésből fog állni. Ellenben a játék a saját kis furcsa módján gondoskodik arról, hogy mindez ne legyen túl unalmas. Ezt úgy értsétek, hogy bagos, mint a kurva élet. Az F-gombbal használható dolgok, például a létra, csónak, ágyú vagy más fegyverek felvétele nem működik első betöltéskor, csak azután, hogy megnyitottad egyszer az in-game menüt. Ha mozgás közben váltasz fegyvert, akkor a fegyverváltás végéig tovább mozog a karaktered, ami nem hangzik túl zavarónak, de itt például emiatt estem bele a vízbe, és nem ritka, hogy emiatt beleklippelsz és beleakadsz a tereptárgyakba, amiből alla sem fog téged kimenteni, max a gyors töltés gomb. Az is durva, hogy nincs gyors mentés, csak gyors töltés, ami az előző checkpointig rak vissza, mondjuk legalább tényleg szinte egyből. A legnagyobb gond viszont az, hogy a játék borzalmasan instabil. Új pályabetöltésekor 50% esély van rá, hogy nem tölti be a modelleket, és ha ilyenkor azok nem jelennek meg 15 másodperc elteltével sem, akkor rövidesen ki fog crashelni a játék. Ugyanúgy mentés visszatöltésekor átvezetők előtt és után kb. 70% eséllyel fog kikresselni a játék, és még újraindításkor a menüt és a pályát újra betölti, az legalább egy perces várakozás. Igazi kíndszenvedés volt. Olyannyira paranoiásá tette ez, hogy mikor villant a kép egy átvezető előtt, már összerándult a gyomrom, hogy bazzeg, kezdhetem megint előről. Nagy kár egyébként, mert a randa grafika és a relatív monoton játékmenet ellenére egy pár pálya erejéig el voltam a játékkal. A zene például tök jó és autentikus, és úgy az egész tényleg nagyban emlékeztet az első Civil War játékra, és végtér is ezt a korszakot, ráadásul a korszak iráni részét feldolgozó játékokból nincs még egy. Kivéve a Mirmana Daliran Tangestan, ami igazából 4 évvel a Türkemanchoy előtt jelent meg, ugyanaz a motor, ugyanaz a mechanika, viszont történet szempontjából a Türkemanchoy után játszódik, ezért nem ezzel kezdtem. Pontosabban én azt hittem, hogy az 1856-os angol-perzsa háborút dolgozza fel, de kiderült, hogy itt még 1740 környékén vagyunk csak. Itt oroszok helyett brit és holland gyarmatosítók elleni csatákba ugorhatunk fejest, akik ekkor Perzsia területén a helyiek mellett egymással is hadban álltak, de a játékban mindezt megfűszerezték még alkalmankénti portugálokkal, akik valamiért spanyolul beszélnek. A címben szereplő Mirmana egy valós személy volt, Bushehr tartomány Karg városának kánja volt, és sikeres győzelmeket aratott a gyarmatosítók felett. A játék intrója csinosabb az előbb látott játékénál, viszont elég hardcore, például egy csecsemőrelőnek ágyúval, szerintem túlélték, és meglepő módon Kunu Mario is cameózik egy picit.
Maga a játékmenet és a mechanikák, mint mondtam, egy az egyben ugyanazok, mint a Türkmencsaj esetében, ami eltérő az ugyebár az ellenfelek, és nos, a holland gyarmatosítók németül üvöltöznek, de konkrétan a Call of Duty 2 hangjait használták fel. Bedrohung eliminiert! Weiter Boden! Deckung! Hammern! Auf die Fresse! Keep shooting! Brauche Deckung beim Nachladen! Komolyan vártam már a kiáltásra, hogy Kommunisten, im Erdgeschoss! Emellett már szerintem biztosra veszem, hogy az angol, de még az arab hangok is a COD 2-ből, illetve a 4-ből vannak. A legjobb viszont, mikor beakadnak a hangok, full káosz. Ugyanúgy itt vannak a már látott csónakos részek, ugyanúgy ágyúzhatunk is, egy fokkal talán sűrűbben fordulnak elő ezek a pillanatok, itt például csónakkal partra szálló csapatokra is lőhetünk. Ezt számítva, amit láttam a játékból, nagy része sajnos továbbra is a csőben haladós lövöldözés volt. És azért mondom, hogy már amennyit láttam belőle, ugyanis a Mirmana egyetlen egy dologban rosszabb, mint a Türkmencsaj, mégpedig a crasheket illetően. Ha lehet, ez a játék még sűrűbben dobott ki az asztalra, olykor már azért is, mert felrobbantottam egy lőporos hordót. Ez azért elég nagy köcsögség. Akár a Türkmencsajnál itt is persze alapból adtam a játéknak egy 60 FPS-es korlátot, de így is crashelt. Windows 7-es virtuális gépen is kipróbáltam, ott jóval stabilabb volt, viszont nem futott élvezhető sebességgel. Én nem tudom, hogy milyen motor fut a játék alatt, és valószínűleg a modernebb oprendszer a hibás, de az, hogy minden egyes pályán 3-4-szer crashelje ki, ez nekem túl sok. Van még jó pár játék hátra, és sajnos biztos vagyok benne, hogy a maradék pályákon sem történik olyan, amit eddig ne láttam volna ebben a játékban vagy az előzőben. A Mirmana érdekessége meg egyébként, hogy ez volt az első iráni játék, ami egy valós perzsa hős életéről készült, a létrejöttét pedig az iráni komputer és videójáték alapítvány segítette, melynek célja az iráni kultúra bemutatása, népszerűsítése, természetesen a nyugat irányába is. Hasonló tematikájú, bár már a 20. század elején játszódó játék a 2016-ban kiadott Jungle Fighters Mirza Kuchak Khan Jangali. A címben szereplő Mirza Kuchak Khan egy legendás, ám nagyon is valós iráni harcos, aki az 1914-től 21-ig tartó Nezhat-e-Jangal, vagy Nezhat-e-Jangal, azaz dzsungel mozgalmat vezette az elnyomó orosz hadsereg ellen. Már a főmenü kellemesen bebagolt az elején, legyen ez egy szelíd indikátor annak, ami következik. A játék kezdése után 4 lépéssel már átvezetőt kapunk, ahol egy szerencsétlen falusit faggatunk shotgununkkal. Sajnos továbbra sem tudom, miről van szó, de végül lepacsizunk vele és rátálunk egy elrabolt srácra. Főhősünk nagyon bátor egyébként, hogy abszolút nulla lőszerrel vág bele a csatába, szóval itt lopakodva kell megölni az első őrt, a fegyverét elvenni persze nem lehet ideje korán. Nézzétek meg a közelharci támadást, soha többé nem fogjátok használni. Szerencsére itt egyből találtunk lőszert, további kis ízelítő, hogy mi a játék legnagyobb hibája. Na de ha már csak egy ellenfél maradt, próbáljuk ki a shotgun, dupla csövű shoti, brutálisan pusztító, csak nem ebben a játékban. Itt egyszerűen nem lehet vele megölni senkit, 100% hogy vaktöltény van benne, még egy lakatot sem lehet vele lelőni, úgyhogy ezt se fogjuk többet használni. Ez nem shotgun volt, de nagyon paromarcú. A falusi srácot végül kiszabadítottuk, és innentől őt kell követnünk, további ruszkikat lelövöldözve, elhaladva egy idegen bolygóról származó kaptár mellett. A srác egyébként elég hatékony, nincs az, hogy csak mi tudjuk megölni az ellenfeleket, sőt, majdhogy nem az a helyzet, hogy csak mi nem tudjuk őket lelőni, ugyanis a célzás vagy iszonyat precizitást igényel, vagy bagos, mint a szar, nem tudom. Az arzenál persze autentikusan orosz, a Mosin Karabély és a Nagant Revolver, amihez mindig kéznél van nálunk egy extra tár, és érdemes megemlíteni az Iron Sight-os célzás futurisztikus pittyenését is. Tiszta robotzsaru. Ezt követően találkozunk a már említett vezetővel a kis nyári táborában, ahol a bölcs egyetlen puszilgatni való möster ad háborús tippeket. Marha nagy bartosista tanít
Váltás csillágháborúra való fölkészülés. Például sokáig pár gyakorlati dolgot meg akarok, amit még mutatni néktek, amit még elsajátítottam így a fateromtól így régebben. És ha már itt teljesítettük az első éles bevetésünket, jöjjön a tutorial pálya. Nem viccelek, ahogy a möster sem, egy rejtett dzsungelbázison lövéssel jelezni a verseny kezdetét több, mint vakmerő húzás. Az akadálypálya legkihívóbb része ez az egyensúlyozás. Képtelen vagyok leírni, hogy milyen ezt a részt irányítani, ha voltatok már beginázva, na ahhoz hasonlít leginkább. Az egész persze időre megy, és látszólag nem csak a mozgó célpontokat nem lehet rendesen eltalálni, hanem a tárgyakat sem. Na, a küldetés sikeresen kudarcba fulladt, másodjára aztán már inkább átsprinteltem ezen a részen. A következő éjszakai bevetésen hősünk nem bírja elviselni a rádiót, úgyhogy indokolatlanul rálő, ezzel lebuktatva mindenkit. És ez az a pálya, ahol végérvényesen rá kellett döbbenjek, hogy valami abszolút nincs rendben a célzással. Az egy dolog, hogy kicsit darabosan mozog a célkereszt, de néha ez a piros indikátor is vibrál össze-vissza. Van, amikor sikerül egy lövéssel leteríteni őket, de van, hogy 2-3 lövés sem elég, és semmi visszajelzést nem kapunk arról, hogy megsebeztük őket. Kerítéseken átlőni nem tudunk, ők viszont vígan eltalálnak, túl messziről esélytelen rájuk lőni, viszont ha közel mennénk, akkor a program szól, hogy hopp-hopp, hátrahagytad a kollégát, de viccen kívül a legjobb taktika az, hogy fedezékbe vonulsz, legugolsz, és megvárod, míg a társaid lelőnek mindenkit. Mert hogy ez itt működik, más kérdés, hogy ez mennyire élvezetes. A pálya végén jön egy átvezető, ahol maga a vezérünk figyelmeztet, hogy te Shroms, figyelj, felejtsd el ezt a shotgunt, vaktöltény van benne, kamu az egész. Ezt követően visszakerültem az előző checkpointhoz. Miért? Na de jön a havas pálya. Ó, drága Szűz Mária, János József Benedek, ez mekkora clusterfuck. Nyílt terep, szinte nulla fedezék, ami van, azon is néha átlőnek az ellenfelek, és a célzás továbbra is fostos. Találunk egy vityillót végül, amit ostrom alatt tart 3 ágyú, magyarán egyetlen egy helyre lőnek folyton. Az erkélyen van egy sniper puska, és gyomoridegen volt már, mikor megláttam, de szerencsére ezzel legalább pontosan és effektíven lehet lőni. Pár ellenfél után nem történt semmi, megtaláltam az ágyúkat is, amelyek persze személyzet nélkül üzemelnek, közel menni nem lehet, mert jaj a kollega. Az újrabetöltés után megjavult a script, és csak követni kellett Kucsmás barátunkat egy elképesztően bizarr zene kíséretében. Régi City-s játék flashbacken van. Aztán jön egy úgymond védekezős rész, ahol eleinte megpróbáltam ezt a géppuskát használni, hát ez borzalom szintén. Zoom nincsen, szóval így kéne lelőni a 3 pixel nagyságú ellenfeleket, ráadásul itt a tetején van valami számláló, gondolom, hogy hány katona jut be a bázisunkra. Miután rájöttem, hogy van 33 a sniperhez, megpróbáltam azzal is. Kis időn belül hullahegyek közepette, de még mindig jöttek az ellenfelek, és ha a számláló nullára ért, akkor meghaltam, és még a játék is kikresselt. Hatodik próbálkozásra szintén nullás számláló mellett aztán a játék megkegyelmezett és tovább engedett. Jön egy kis városi harc, ilyen közelről azért nagyobb eséllyel tudtam eltalálni őket, és megtapasztaltam, milyen érzés a géppuskálás másik oldalán állni. Iszonyat traumatikus, mintha egy lézerágyú lőne. Aztán mikor nagy nehezen sikerült előrébb jutni, akkor megint magára hagyom a társamat, az istenit már. Nem mintha félteni kellene, egy 1v5-ös csatát 2 méterről egyedül lehoz. Aztán nem hiszitek el, visszafelé is végig kell küzdeni magunkat ugyanazon a pályán, de itt jöttem rá, hogy mi a helyzet a célzással. Minden fegyver balra hord, szóval mindig egy kicsit a célponttól jobbra kell célozni, és működik legtöbbször. A végén követtem a möstert, és megint nem történt semmi, a fenti szöveg pedig 13 valamiről ír. Tanástalan voltam, aztán poénból már szét akartam lőni ezt a lámpást, és geci, hát ezt kell csinálni, 13 lámpás szétlőni, hogy leégjen a falu. Ez eddig a legnagyobb mászlim volt, hogy erre rájöttem.
A következő pálya elején ismét ez a gépágyú szenvedés van, ismét végtelen számban jönnek az ellenfelek, előre rohanni nem érdemes. Eleinte azt hittem, ezzel a másik batárágyúval kell valamit csinálni, mert hát ide mutat a marker, de nem. Sőt, egy idő után az első gépágyú már magától tüzelt látszólag, de a történet nem haladt előre. Aztán megpróbáltam azt, hogy az ágyús ellenfeleket kilövöm, egyáltalán a közelükbe érni kihívás volt, mert ugye megint nem mehetünk messze Kucsma Johnnytól, aztán végül éppen hogy sikerült kilőni az ágyúst, de semmi nem változott. Végül aztán az első adagnyi ellenfelet gyorsan lelőttem, és azt vettem észre, hogy még annyira sem tudok közel jutni az ágyúshoz, mint korábban. Így jöttem rá, hogy most már elindult a Kucsma kollega, szóval követhetjük. Na vajon merre viszel minket? Ne szórakozz már egy másik álláshoz. Tényleg mikroszkopikus méretű ellenfelekre kéne itt lőni, de aztán végre jön egy repülőgép, és Kucsma Johnnyt eltalálták, jaj, innentől egyedül kell befejeznünk a küldetést, mi lesz velünk sasszemű halatatlan barátunk nélkül, mi? De oké, akkor mégiscsak túlélte a dolgot, megint jön ez a bizarr zene. Ismét lövöldözhetjük az ellenfeleket, és jaj, de tudtam. Na, a kiképzésen kívül most először és amúgy utoljára szerepel ez az egyensúlyozós rész, ezért megérte ezt a mechanikát beleprogramozni. És mivel a játékban mindössze ez a maroknyi pálya volt, íme a játék vége vágatlanul. اونجا رو نگاه کن. 2 مرد اونجا روی زمین افتادن. ببین زنده. آره نفس میکشن. احتمالاً از مبارزان جنگلن. Ez borzalmas volt, emberek. Ennyire elszabott célzást én még nem nagyon láttam videójátékban. Nem is tudom mit mondjak. A shotgun full kuka, semmi feedbacket nem kapsz, hogy eltaláltad az ellenfelet, ellenben téged szarrá lőnek pár másodperc alatt. A karakterünk irányítása kritikán aluli, mintha mindenre másodpercekkel később reagálna, és hogy ez a játék az Unreal 4-es motorral készült, azt a későn betöltődő textúrákon kívül gondolom ti sem mondanátok meg. Önmagában egész jó lenne viszont a tematika, hogyha más nem ez egy más környezetben játszódó Türkemancsoly-féle játék lehetett volna, de ez így elviselhetetlen volt. A szándék a helyén volt, de szerintem ennél szebb emléket is állíthattak volna szegény Mirza Khannak. Ennyi necces játék után, de még mindig a modern háborúk előtti időszaknál maradva nézzük meg a kategória talán legjobb darabját, Faryade Azadi Tangestan, ismeretes még Man of Freedom vagy Cry for Freedom Tangestan címen is. Ha a Mirbana és a Turkemancsoly az iráni Civil War játékok voltak, akkor a Man of Freedom az iráni Call of Duty. Egy pluszpont a fejlesztőknek, hogy a menük elemeit angolul is odaírták, és egy mínuszpont, amiért sok hangot a Call of Duty 1-ből vettek át. Rögtön az elején egy elég húzós szituációba kerülünk, ezt a kis kunyhót kellene megvédeni a milliónyi brit katonától, van nálunk egy fasz a Springfield puska, meg az öreg seprűnyél is, regenerálódó életerő, robbanóhordók és szinte már túl könnyű célzás csapja kellemesen arcon a játékos, de akármit csinálunk, végül megesszük a fügyköst, egy elég nyers hangeffektekkel operáló átvezető során lelőnek minket, igen, így kezdődik a sztori. A sivatagi séta során indul az igazi játék, szerintem már így első ránézésre is megmondható, hogy ez azért klasszisokkal az előbb látott játékok felett van, ennek van hangulata, relatíve látványos, minden működik, habár az egész továbbra sem áll másból, mint lineárisan előre haladva lőni az ellenfeleket. Viszont rögtön ezen a pályán egy sniperes résszel találkozunk, ami a robbanóhordók miatt szintén korrekt. Érdekes, hogy a sniper puskával félautomata módban tudunk tüzelni, illetve a már ismerős lélegzett visszatartós célzás mellett egy kis bullet time is helyet kapott a játékban.
Az alappuskával lehet egyébként trükközni, ha jobb gombos célzáskor közvetlen lövés után kizoomolunk, akkor az animációt megszakítva hamarabb lőhetünk. Erre igazából az egyik tudatalatti reflexem miatt jöttem rá, a Killing Floor 1 óta van nálam ez, ahol is a lever action puskával mindig így játszottam, hogy a lövés után egyből vissza kizoomoltam. Ez itt igazából több kapóra jön, bár nem mintha az animáció annyira rosszul néz neki. Ezután éjszakai bevetésre megyünk, ahol kapunk egy MP18-as géppisztolyt, ami sajnos nem a legjobb, bár még éppen használható. A másik játékszer a Winchester Shotgun, ami a játék legbrutálabb fegyvere és nem csak közelre, távolra is 100% pontossággal lő, sőt mi több, akárcsak a puskánál ennél is működik az animációs trükk. Egy hidat is felrobbanthatunk végre, és ezután jön egy lopakodós részt egész pofásan kinéző késsel. Akárcsak a Türkeman Choynál itt is létezik egyetlen egy járható út, pár próbálkozás után sikerült rájöjjek szerencsére. Ha megvan, akkor hallhatunk egy kis autentikus angol párbeszédet. Hey mate, Charlie Johnson, 2nd Regiment. Ammunition load to garrison. You guys have gas here? Ezek után ismét egy lopakodós rész jön, a program kilistázza, mikre kell figyeljünk, de igazából itt is van egy adott útvonal, ahol nem bukunk le. Itt már bátran segbe szúrhatjuk az őröket, bombát rakunk le, vezetékeket vágunk el, na és akkor elszabadul a pokol, és a szinkronszínészek úgy hallom igencsak beleadtak apait, anyait. A Call of Duty-hoz hasonlítani ezt a játékot már csak azért is helytálló, mert itt ugyanúgy működik maga a harctér. Ha csak egy helyben ülünk, az ellenfelek végtelen számban újra teremnek, így hát időnként vakmerően előre kell törni, ekkor jönnek velünk a társaink is, és így szorulnak vissza az ellenfelek lépésről lépésre. Ennek a megfordított változat, ahol minket ostromol az ellenfél, ilyen is elég sokszor előfordul, és itt sajnos picit leül a játékmenet, általában pár percig kell így kitartani, aminek a végén legtöbbször bombázás lesz, vagy őket, vagy minket, de bombázni fognak. A játékban van jó pár jól kinéző és hangulatos rész, például ez az égő pálmafás szakasz nagyon patent, az 5. Call of Duty japán színterére emlékeztetett, de a városokban, utcákon, kikötőben zajló csaták is tetszettek. Kapunk a végére egy klasszikus sniperes részt, ahol először az őröket kell a robbanások hangjaival egy időben lelőnünk, nehogy idejekorán felfedezzenek minket. Itt is van egy adott sorrend, amely szerint az őröket le kell lőni, majd miután a kollégák elintézték a dolgokat az épületben, kifele menet is fedezni kell őket, de mint mondtam, ez már a játék utolsó része. A végén a veterántársunk elesik a harcban, majd kapunk egy kis történelmi hátteret a valódi harcosokról fényképekkel együtt, azért ezt is lefordíthatták volna már igazán. És sajnos ennyi volt a Man of Freedom 10 relatíve rövid pálya, kár mert legalább még egyszer ennyit el tudtam volna viselni belőle. Jó, nem egy tökéletes játékról beszélünk, bár a korábban látottakhoz képest szerintem jó pár fokkal szebb, játszhatóbb és élvezetesebb is. Lehetett volna még pár pálya, pár új fegyver, kicsit változatosabb objektívák, viszont legalább ami van, az tisztességesen össze van rakva, pár animáció ugyan furán néz ki, és az FOV lehetett volna nagyobb, de grafikailag is összességében nekem bejött, nosztalgikus 2010 körüli budget játékos feelingje van, még akkor is, ha ez amúgy egy 2017-es játék. Hogy mennyire budget amúgy vagy nem, arról majd a videó végén szót ejtek, egyelőre maradjunk annyiban, hogy a Man of Freedom egy korrekt kis játék lett. Nem úgy, mint a Juresne Babra, azaz Attack Tigers, ez tematikáját illetően rendőrös katonás akciós FPS, és sajnos nem lehet a grafikán állítani, de ez még a kisebbik baj. Az AK-nak is sikerült a lehető legirritálóbb Iron Sight-os célzást elkészíteni, az ellenfél lövésének nincsen hangja, legalább mi is pontosan lövünk kilométerekre is, de nos, kommentár nélkül nézzétek csak. Ja, pontosan, szóval szerintem menjünk tovább és felejtsük el, hogy ez létezik.
Nézzük meg például a Takavaran Hemaseya Kavir nevű szintén rendőrös témát, angolul ez Rangers Game Desert Epic címen fut, elég egyedi menüje van, így szét kell lőni az adott képernyőket. Kezdésként úgy látom, valaki egy krómozott lemezre rajzolta a térképet, mindegy, amúgy se tudnám elolvasni. A grafikánál feltűnhet a vékony képregényekre hasonlító fekete körvonal, és igen, ez szándékos, így legalább láthatjuk a karakterünk készfejének minden poligonját. Na ott egy géppuskálás és a hegyoldalon álló katonák, fekete töltényekkel lőnek ránk, és oké, akkor erre nem megyünk. Nem tudom, hogy ezek a fickók velem vannak-e, de mindegy is. Na itt egy ellenfél. Mi ez? Átmennek rajta a lövések. Ekkora szórást emberek fegyvernél még nem láttam játékban. Ne. Ez nem lesz jó, basszmeg. Ez nem. Nem tudom, feltűntem úgy, hogy betöltésenként változik, hogy megmarad-e a hadunk vagy sem. Nem, nincs ilyen, nézd meg, lehetetlen, konkrétan méterekkel arrébb löknek a lövések. Basz meg. Nem, ez vicc, gyerekek. Ezt így késznek minősítette valaki? A sztori szerint egy drogcsempész bandát kell kiiktatnunk, de az egyetlen bedrogozott ember az a főhős, lehet, hogy csak egy faág van nála és azt halúzza Kalasnyikovnak. Na, megnéztem még egy pályát, ha már lehet küldetést választani a főmenüből, ez már beltéren játszódik, hát azt a büdös kurva élet. Hát emberek, ez egy vicc. Érted, sniper puskát is kapunk, nem tudom minek, mikor ebből is 3 lövés kell az ellenfélbe. Na, itt belestem a vízbe, ahol a raklapokat tudom tologatni, de felugrani rájuk már nem. Na és én itt adtam fel, füleljetek, ugyanis 2 másodperc alatt 4 kézigránátot dobnak alám. Na jó, köszönöm szépen, Takavaran, tököm tele van. Aki egyébként szemfüles, az már a hátból rájöhetett egy turpiságra, akinek nem egyértelmű, az vessen még egy pillantást az úszás animációra. Bizony, ez voltaképp nem más, mint egy Far Cry 1 konverzió. A listán szereplő játékok közül volt pár, ami nem egyéb, mint hivatalosan, dobozosan kiadott teljes konverziós mod. Hogy ez miért vagy hogyan lehetséges, arról a videó végén beszélek bővebben. Egyenlőre van itt nekünk Battlefield 2 vagy Battlefield 1942 mod, Half-Life 2 mod, de a legtöbb a Far Cry első részére alapozott, például a Razmavar vagy a Dar Galamroye Doshman, ahol izraeli tudósokat és katonákat kell megölni, klónozógyárat felrobbantani, vagy valami hasonló. Ugyanilyen még a beszédes Enemy Destroy, vagy Kill of the Enemy, a sztoriát lassan fogom felolvasni, mert elképesztő. Dimitrov hadnagy, egy szovjet kommandós, aki Litvániában van egy küldetésen. Értesítik, hogy az iráni muszlim feleségét egy koncentrációs táborba vitték, imádkozásért. Azonnal félbehagyja a küldetést, de megtudja, hogy a feleségét halálra dolgoztatták. Ez igen, bazd meg. Amikor ilyen valódi fényképes intrókat látok, mindig rossz előérzetem van. Igen, na pontosan ezért. Istenit. A főmenü is valamelyik military FPS játék borítójáról van, most meg nem mondom melyik pontosan, de már láttam ezt valahol. Na ugye ez már le se tagadhatna, hogy a Far Cry-t használja alapul, itt már a célzás legalább jó, a Takavarannak ez sikerült alapjaiban elbaszni, és így az egész játék játszhatatlan kb. Itt végeredményben játszható az egész, viszont nem tudom, emberek, az ilyen modokat illetően eléggé elitista vagyok, meg szeretném főleg az irániak saját ötleteit saját megvalósítással együtt átadni, úgyhogy úgy érzem, nem veszítünk sokat, ha ezt átugorjuk. Amúgy is milyen dolog az, hogy itt van 6 ládányi lőszer és gránát, mégsem vehetünk fel innen lőszert. Két Far Cry modról azért még ejtenék gyorsan szót, az egyik az Ahriman, aminek a borítóját már egyből felismerem, ez a Project Snowblind egyik konceptrajza. Project Snowblind, úgy van? Nem talán Snowblind? Maga a játék egy igazi menzás főzelék, a menüre is elég ránézni, 15 FPS-sel pörgő 1997-es óceánfeneke képernyőkibélő, minden pálya külön-külön választható itt is. Na nézzük meg. Mi a franc? Hol vagyok a térben? Mi az Isten? Hogy egy létrán mászok felfelé. Oké. És már megint töltőképernyő.
Szóval végül is itt vagyunk egy hajón, de a fegyver mozgásától leszek lassan tengeri beteg. A történet szerint egy amerikai tábornok után kutatunk, aki titkos biológiai kísérleteket végez, így magyarázza a játék a szintén Far Cry-os mutánsokat, mint ellenfeleket, mint például ezeket a zombiszerűeket, vagy itt egy másik pályán a láthatatlanokat. A célzás megint jobb, de maga a játék számomra elviselhetetlen. Mondjuk van ennek egy igazi orosz szlávjank hangulata, úgyhogy jobb, ha hagyjuk is, mert már megint az orosz. تکتیراندازای اونا باش. طبق گزارش‌های رسیده هر کم توسط 2 یا 3 تکتیرانداز مراقبت میشه. A másik és ígérem utolsó Far Cry konverzió a két részt megélt Operation Disposal Black Scorpion, szintén émeítő fegyvermozgással, és csak nézzétek ezt a tájat. Ez aztán Far Cry, szerintem ott még egy tesztpálya is szebb és jobban kidolgozott volt. Szóval haladsz ebben a végtelennek tűnő völgyben, alkalomattán lelövöd a katonákat. Az ok, amiért említést teszek róla, az ezek a jelenetek, amikor a hullák versenyeznek a lejtőn, ezzel a zenével igazi chill hangulata van. Ez akkor van amúgy, mikor szarul spawolnak be az ellenfelek, pontosabban mindegyik egy helyre terem be, és így beakadnak. Itt próbáltam őket legránátozni, de hát nem robban soha. Aztán jöttem rá, hogy amiket dobálok, azok kövek. Nézzétek meg, ez nem igaz. Ez nem. Mi történik itt? Azt a rohadt minden. Ezért megért emberek. Esküszöm, ez zseniális. A végére azért kíváncsi voltam, hogy mikor lesz vége a pályának, vagy hogy van egyáltalán még pálya ezen kívül. Végül aztán 5-szörös speedhackkel még vagy 5 percig rohantam előre, és nem lett vége a pályának. Pontosabban vége lett, mert láthatatlan falba ütköztem. Lehet, hogy ki kell nyírni tényleg mindenkit, de azért már biztosan nem megyek vissza, szóval én itt abba is hagytam. Természetesen itt sem maradhatnak ki az FPS kreátoros gyöngyszemek, jaj, de hiányzott ez a fél másodperces búgás, mint menüzene. Ez amúgy a Dark Zone és a Falcoveres játékoknál megszokottól eltérően itt kapunk egy minimális intrót is, ami kézzel rajzolt, viszont a búgás továbbra sem áll le. A szokásos penészes ököltechnikával kezdünk, és az első pár pálya ismét ellenfélmentes kulcskeresgélésből áll. Ne, ez most a Ringriker farkasa volt, vagy már megint halucinálok? Jaj, mi ez? Ahogy látom, itt az interior designereket lemészárolták, teljesen jogosan szerintem, például mi ez a liliputi mosógép itt? A pincébe érve pedig tibeti torokéneket gyakorol valaki. Pisztolyunk is van már, és ha jól látom, ez egy Aurum coloratum sperma aranea, azaz aranyszínű gecipók, ami a Ringriker-es aranyszínű gecibogarakkal közeli rokonságban áll, és fogalmam nincs, hogyan kerül ebbe az alaksori labirintusba. Felvettünk egy miniatűr pisztolyt is, ami pont annyira hatékony, mint gondolnánk, közben valaki folyamatosan felborít valamit a háttérben. Aztán kiderül, hogy ki volt, az nem más, mint Turi Tamás, aki egy csitcsattal próbál minket elijeszteni, sikeresen. Aztán újra felszínre érve találkozunk a már ismerős zombikkal, külön kiemelve a láncfűrészest, aki ha egyszer beindítja a fűrészt, az egészen a pálya végéig fullgázon fog pörögni, akkor is a 70 méterrel arrébb még... Jaj, de jó, vége már, szétment a fejem ettől. Na és így keresi a kulcsokat még percekig. A kegyelemdöfés pedig az, amikor két ilyen fűréses zombi is jelen van. A
következő pályák olyan finomságokat tartogatnak, mint például a textúra nélküli fegyverek és a Bloodline-ból szökött harapós zombik, akiknek a hangja konkrétan valakinek a felvett hányása meg öklendezése. Undorító. És amint kitaláltátok, a játéknak se eleje, se vége, se közepe, tipikus FPS kreátorfos. Ez utóbbi nem teljesen igaz a Call of Gaza nevű FPS-re, ami az első olyan játék, ami miatt erősen kockáztatok egy YouTube sztrájkot. Ha létezne valaki, aki még nem hallott a gázai övezetről, nos, ez egy palesztin enkláv, azaz egy anyaországtól elszigetelt terület Izrael és Egyiptom határán, ami egy több mint 16 éve kezdődött konfliktus helyszíne, aminek fő résztvevői Izrael, Palesztínia és az iszlámisták. Irán pedig a Wikipédia tanúsága szerint a palesztin felszabadító erőket támogatja, és hát ezt a küzdelmet szándékozza a Call of Gaza elénk tárni. Igen, az FPS kreátor segítségével. Már fegyvertelenül kezdünk, ez jól indul, nem mutatom meg közelről, de higgyétek el nekem, hogy izraeli katonák az ellenfelek. A korábban látott hasonló játékokhoz képest a helyszínek egy picit változatosabbak, például a barlangokkal vagy a kültéri helyszínekkel, de ez utóbbiak például a Capstone-féle Techwar gyengébb változatának néznek ki. Ezt a mondatot hagyom, hogy leülepedjen, addig pedig nézzük a következő remek művet. The Military Operation of Bait al-Muqaddas. Na ez már egy elég durván nehéz játék, másodpercek alatt leszedik az egyébként 999 HP-nkat, és... Mi? Az a Robin biciklije. Az iráni játékok egyik jellegzetes típusa az úgynevezett diákjátékok, amiket programozó tanoncok készítenek, és gyakran elég közelről megélt háborús élményekről szólnak. Ilyen például a Nureddin, más néven Nur Aladin, ami Said Nureddin Afi háborús veterán memoárjait akarja feldolgozni. Ezek a memoárok később Nureddin Irán fia címen jelentek meg egy könyv formájában is, a játék pedig az Unreal motort használja, bár ezt nagyon nehéz elsőre megmondani róla. A textúrák furcsák, mint a direkt ilyen boomer shooter jelleget akartak volna adni az egésznek. A játék maga persze szögegyszerű, mindössze egy AK-nk van, az ellenfelekből fekete vér fröccsen ki, és minden pálya totál lineáris. Az egyetlen vicces dolog ez a szuperhős pózos katona volt. Mit mondjak, vizsgamunkának persze nem rossz a játék, még így is klasszisokkal jobb a legtöbb falkós FPS-nél. Az Operation Bait al-Muqaddas valószínűleg az előzőleg látott Operation of Bait al-Muqaddasi csatát hozza el nekünk ismét. A játék egy háborúban elesett mártírnak, Kubali Soblani Hamide Darkornak tiszteleg, a fejlesztő Milad Darkor az ő fia, a kiadásért pedig a mártír felesége a felelős. Ilyet se láttam még eddig, bár a kiadás gondolom tiszteletbeli részvételt jelent, ugyanis a játék maga ingyenes. Unity-vel készült a játék, és mindenhol a Return to Castle Wolfenstein zenéjét használja fel. Az elején ismét fegyvertelenül kezdünk, és a limitált életerő miatt az elején muszáj lopakodnunk, de csak a sátorig, ahol felvejtjük a pisztolyt. Már a legelején volt egy nagyon bizarr déjà vu érzésem, ami a pályán való előrehaladással egyre csak erősödött, és végül itt az aknáknál tetőzött be. Ez a pálya alapvetően ugyanaz, mint a legelső pálya a Falco-féle Milyen Post-Apocalypse című remek műben. Rögtön az elején tőlünk balra van egy épület, előre haladva elágazik az út jobbra, aztán még egyszer, itt jobbra ismét kerítés, kis épület, víz, balra pedig aknák. Ugye, hogy ugyanaz? Hogy erre miért emlékszem ilyen pontosan, ne kérdezzétek, és ennyi orosz referencia ismét elég volt, úgyhogy nézzük meg a kövi pályát, ami dettó ugyanaz, mint az első, csak épp éjszaka és az ellentétes irányban. Éjszakára újra telepakolták aknákkal az utat, amire az őröknek úgy látszik nem szóltak, ugyanis ők önfeledten rohannak át az aknamezőn.
A sztori szerint itt megszerezzük egy bázis pontos helyének a térképét, és az utolsó harmadik pályán ezt a bázist kell kitakarítani. Hogy ez épp melyik bolygón van, azt nem tudom sajnos, ugyanis egyszerre van alkonyat és pirkadat, az égen pedig egy számomra ismeretlen égitest látható. Ennél a résznél spóroltak a medikittel már, szóval megpróbáltam baloldalt elosonni a célig, ami sikerült is. Egyetlen egy rohadék módon elrejtett akna általi felrobbanás után már tényleg, és nem vicceltem, ez volt a harmadik és utolsó pálya. سری یاسر احمد یاسر جان بگوشم. Hasonló témát dolgoz fel a The Stable Battles of Fatal Mobin is, ezúttal két srác Yasser és Mehtod harcait élhetjük át. A kiképző pályán a világ legkisebb gránátját dobhatjuk el, a játék pedig ugye unblock nagyon hasonlít a Power of Destruction-re, legalábbis ami a hangokat és a grafikát illeti. Ami még fix, hogy a játék összességében elég sötét, kihívó és a minigános részek ugyan valamelyes tetszettek, de az egész kb. 10 perc alatt végigjátszható, a vége annyi, hogy egy helikopter ránk robban, viszont megmondom őszintén, valahol rosszul érzem magam, hogy bármi rosszat mondok erről a játékról. Vannak benne a fejlesztő által felvett átvezető jelenetek, ami alatt például a Modern Warfare 3 egyik zenéje hallható pár másodpercig. Mehdad! Ezek egyrészt nagyon nyersek, snuff jellegűek, láttam annó pár igen necces gore videót, a képminőség ezeket idézte fel nálam, és a vége pedig... Ne. Szóval az egész játék emléket állít ezeknek az embereknek, és ez baromi szomorú emberek. Ezért nem akartam nagyon bántani a játékot, az egész a megemlékezésről vagy tisztelgésről szól, és most a játék minőségétől függetlenül ez egyrészt egy becsülendő dolog, hogy valaki a programozói tudását erre használja, másfelől iszonyat szörnyű, hogy ezeknek a tragédiáknak be kellett következniük ehhez. Mindenféle irónia nélkül mondom, hogy a legjobb lett volna, ha ezek a játékok el se készülnek, vagy el sem kell, hogy készüljenek. Evezzünk boldogabb vizekre, Special Operation 85 Hostage Rescue, más néven The Special Operation. Az elején már furcsáltam, hogy Counter-Strike Condition Zero-s karaktereket látni, ez még semmi, folytatódott ott a dolog, hogy ez a csoda az Aknex motort használja, mint például a Winthorpe's Mansion. A gépem utálja az Aknex-es játékokat, a Winthorpot is 85. próbálkozásra sikerült elindítani, végül egy Windows 7-es virtuális gépen, úgyhogy natív Win 10 alatt el sem indult nekem ez a játék sem, Win 7-es virtuális gépen igen, és hát ez az intro, nem tudom, itt hiányzik a beszédhang, vagy nem, tényleg nem tudom. Kb. 2 perc várakozás után elkezdtem gyanakodni, hogy ez nem az intro, szóval random gombokat kezdtem nyomkodni, és most akkor ez egy TPS? Vagy de miért vagyok ilyen törpe? Mi zajlik itt? Miért vagyok ilyen padlócirkáló? Meg amúgy mit kell itt csinálni? Nem lehet se lőni, semmit, csak a földbe süllyedni egy picit. Kiderült végül, hogy ez nem intro és nem pálya, hanem konkrétan a menü, és nekem hiányoznak a feliratok. Még egy fél órán át próbálkoztam natívan, virtuális gépen, DJ Voodoo-val, DXVND-vel normálisan elindítani, de végül aztán feladtam. A gameplay videót elnézve nem sokról maradtunk le, viszont van még bőven játék előttünk, úgyhogy haladjunk is tovább. A Quest for Persia ismét egy mérföldkő, ugyanis Irán történelmében ez az első 3D-s játék. Az intro előtt Isten nevében listázza ki a jogi dolgokat a játék, illetve a főmenüben láthatjuk, hogy az engine a Puya Arts saját fejlesztésű motorja, ahogy azt is, hogy a max felbontás 1024x768, amit még DJ Voodoo-val sem tudtam feljebb húzni. A történet 1980. szeptember 22-én kezdődik, amikor Saddam Hussein vezetésével Irak a valóságban is megtámadta Iránt. Főhősünk ezúttal Arash, aki egy olajfinomítóban dolgozik, amikor azt légitámadás éri. Az első pár pályán menekülnünk kell, ehhez kapunk egy fejszét is, ezzel tudunk majd akadályokat szétvágni. Poroltós kollégák rohangálnak ugyan, de ez itt épp meggondolta magát. A tüzeket amúgy sem tudjuk eloltani, ami azért fura, mert helyenként 2 méterenként van egy poroltó. Nagyon hamar elérünk egy vaksötét szakaszhoz, ahol véget ér a játék, akkor, hogyha nem veszed észre a hátizsákba rejtett éjjellátót. A főhős sebessége klasszikus retro játékos, azaz végig oldalazva futottam, amikor csak lehetett.
Az üzemből kiérve Arask autóba pattan, amit rögtön elkezd üldözni egy helikopter, és képzeljétek el a ledöbbenésemet, amikor ez fogadott. Indígyász kocsa pédasolt. Autós menekülős rész, óriási hordókkal az utakon, és mögöttünk loholó helikopter, ami folyamat lő ránk. De mindig konkrétan előttünk robban a rakéta, mindenféle rendszer nélkül, szóval sok sikert ahhoz, hogy kikerüld őket. Van belső nézet, illetve egy ilyen felülnézeti kamera is, ahol néha látjuk a miniatűr helikoptert, de magát az utat nem, szóval ez legalább annyira hasznos, mint a térkép. Na jó, hogyha a mini térkép nem egy meszkalinos lázálommá folyná szét magát, még talán a helikoptert is látnánk rajta, de hát, mint látjátok, nem látjátok. Úgyhogy sok sikert ezt a pályát kétszer megcsinálni, ugyanis 2 ilyen menekülős rész van egymás után. Nem tudom hogyan, de belebottunk egy Leila nevű régészbe, aki épp a sivatagban vizsgál át ősi perzsa romokat. Miután megmentettük, mesterlövészek keresztüzében kell ősi kőtáblák darabjait felszednünk, így a 7. pálya környékén először találunk lőfegyvert és medikitet is, aminek külön animációja van, mármint átvezető animációja. A fejlövések meglepő módon működnek, hamar találunk egy Mag 10-est is, illetve egy M60-ast is, amivel nem tudom hogyan kell célozni. Ezután a Csajci lakásán kell összerakni az agyagtáblát, kis puzzle rész a játékban, ami rohadtul idegesítő, mert minden egyes rohadt rossz lépésnél pofázik a csaj. További zavaró tényező, hogy a darabok nem méretarányosak és sokszor nem a megfelelő szögben állnak, forgatni őket persze nem lehet, nagy nehezen aztán sikerült. A kőtábla egy bizonyos Aga Mohammad Khan Qajar és Lotfali Khan Zand közti legendás csatáról ír. A csata egy korszak lezárását, azaz dinasztiaváltás jelentett egyébként, való életben persze. Lotfali a Zand dinasztia utolsó, míg Aga Mohammad a Qajar dinasztia első uralkodója, és hogy ez miért fontos, vagy hogyan kapcsolódik a játék eseményeihez, arról halvány lila fingom sincs. De majd kiderül, gondolom. Elég baj az egyenlőre, hogy támadnak az irakiak, és még nagyobb gond, hogy itt kezdődnek el az escort küldetések. A Csajci jelenléte extra logikai feladványokat ad a játéknak, ugyanis szerencsétlen minden ajtóban fennakad, és külön erőfeszítés úgy forgatni őt, hogy végül nem maradjon le. Egyébként különösebb értelme nincs is ennek, viszont a fejlesztők ravasz módon úgy oldották meg a medikiteket, hogy ilyenkor csak a Csajci jelenlétében tudjuk azokat használni. És mivel elég sok ellenfél van itt, már így kénytelenek leszünk magunkkal rángatni ezt a drága látos asszonyt. Az, hogy googolva közlekedek, ne furcsáljátok, ez a tökéletes pozíció a biztos fejlővésekhez, máskülönben elég gyötrelmes lelőni a katonákat. Kapunk ugyan távcsöves puskát is, de ez a visszarugás miatt sajnos bukó. Van még olyan pálya, ahol tankokat kell aranyszínű vajdás RPG-vel kilőni, vagy ugyanezt fürge helikopterrel. Ha elfogyna a lőszer, semmi gond, a tankokat egy sima AK-val és kis türelemmel ugyanúgy el lehet intézni. Ha az ellenfelek sebzése nem lenne elég brutál és nem lennének néha trükkösen elhelyezve, a játék az utolsó pályákon bejátsza a leggecibb húzását, a bombákat. Nincs ezekből túl sok, de elsőre nem fogod őket észrevenni, vagy legalábbis idejében, és egy fekete bombát árnyékba rakni igencsak rohadék húzás. A fináléban ismét autóval menekülünk, ezúttal vezetnünk nem kell, csak végtelen számú rakitával lelőni vagy 15 helikoptert, és persze ismét 2 ilyen pálya van egymás után. A játékról annó azt írta a brit PC Zone magazin, hogy ez egy fejére ejtett sivatagos Quake 2, ami lehetne dicséret is, viszont a Quake 2 egy 97-es játék, a Quest for Persia pedig 2005-ös. Ennek ellenére az előbb látott játékokhoz képest nyilvánvalóan nagyobb büdzsével készült, és iráni sztenderdekhez képest a maga 19 pályájával meglehetősen hosszú is. Törekedtek a változatosságra a stílusidegen vezetős vagy puzzle részekkel, de persze lett volna még mit polírozni a játékmeneten. Az outro végén megtudjuk amúgy, hogy Arask és Leila visszatér majd, Quest for Persia, Lotfali Khan Zand, de ne rohanjunk ennyire előre, mindent a maga idejében. A Defenders of Karbala egy igen érdekes játék. Az elején választhatunk több karakter közül, van itt iráni, venezuelai, szír, pakisztáni, iraki, indonéz, bosnyák, palesztin, libanon, kubai, teljesen mindegy, mit választasz amúgy. Egy egész korrektül megrajzolt intróban szó van valamiről, amit újfent nem értek, viszont a Modern Warfare zenét egyből felismertem a háttérben. Úgy néz ki, hogy a Defenders of Karbala egy nemzetközi all-star csapatot jelent, ugyanis csapattársaink, de még az ellenfelek között is feltűnnek az elején választható karakterek.
A zene mellett a fegyverek, sőt maga a környezet is azért erősen Call of Duty 4-es. A hanggal vannak problémák amúgy, ugyanis néha szerintem a hang miatt beakad a framerate, társaink lövés hangja sokszor nem létezik, és akármerre is fordulunk, az ellenfél lövés hangja mindig a jobb oldalunkon lesz, emiatt lehetetlen belőni, hogy honnan is lőnek, vagy hogy éppen kilő ránk. A játékban kétféle küldetésfajta létezik, az első az az úgymond csata előtti lopakodós rész, mint például a legelső küldetés, ahol mindössze 3 csónakra kell C4-est rakni, majd visszamenni a kezdő területre. Ha mindezt végig googolva tesszük, soha nem vesznek észre, viszont baromi unalmas az egész. Ez később visszaköszön csak immár 3 tankkal, illetve van egy úgymond pálya, ami nettó 20 másodperc alatt teljesíthető. A másik küldetéstípus pedig az abszolút káosz, folyamatos megtévesztő lövéshangok, rendszeres robbanások, amik úgy rázzák meg a képet, mint egy foxy kutya a gazdája papucsát. Nem hiszitek el, de a csaták úgy néznek ki, hogy megnézed, hol állnak az ellenfelek, lelövöd őket, és ugyanebben a pozícióban maradva megvárod, hogy a következő 2 adagnyi ellenfél is beteremjen ugyanarra a helyre, majd mész tovább és ismétled. A különböző pályák egyébként a különböző nemzetiségű katonák külön-külön kis történetei, de gyakorlatban ez nem változtat semmin, max a helyszínek különböznek egy picit, de nagy eltérést ne várjatok attól, hogy épp Irakban, Szíriában vagy épp Libanonban jártok. Iráni játék létére amúgy ironikus, hogy az egyetlen elkerülhetetlen halál pont az iráni katonája a legelső küldetésben. Maga a gameplay erősen budget jellegű, nehézkes, kaotikus. Nehéz ezt átadni videóban, de az egész olyan, mintha minden, amit csinálunk, egy fél másodperces késleltetéssel menne végbe, mint egy 4-500-as ping csak offline módban. Kár érte, mert a koncepció egyébként nem rossz, csak hát a megvalósítás... Ezt az outrót pedig megmondom őszintén nem tudom hova tenni. Assalamu alayka ya Aba Abdullah. Assalamu alayka. Jön pár mondat erejéig a Devil Den, ami nagyon erős ezredforduló környéki FPS hangulatot ad, de sajnos a lehető legrosszabb értelemben. Aki emlékszik még a Project IGI-ra, annak ismerős játékmenet lesz. Aki nem ismerné, ez konkrétan azt jelenti, hogy leszopod magad, mire megcsinálsz egy pályát. A könnyítés véget itt van gyors mentés, regenerálódik az életerünk, és modern FPS-ekhez képest reálisabb ideig tudunk sprintelni, viszont az ellenfelek kilométerekről is pontosan lőnek, és nem nagyon eresztik el a ravaszt, ha meglátnak. Ha eltalálnak, akkor vörösködön kívül semmit nem látsz, hit indicator, hogy milyen irányból lőnek rád, esetleg látni az ellenfeleket a derékig érő fűben? Felejtsd el, tesóm, ez hardcore. Reálisnak reális ugyanis, amúgy a hangeffektek is jók, ahogy pattognak a lövések körülötted, viszont játékmenet szempontjából ez nagyon nem fasza. Hogy értsétek, ahhoz, hogy előre tudj haladni, nagyon taktikusan és óvatosan kell haladni, viszont az egész abba torkolik, hogy fedezékbe rohansz, gyors mentesz, megpróbálod lelőni az ellenfelet, és ismétled a procedúrát, amíg vége nem lesz a pályának. A Devil Dent a második pálya közepénél adtam fel amúgy, amikor is próbáltam ezt a taktikusabb játékmenetet, de elfogyott a lőszerem, és mikor már az egyébként piszok lassú késtámadással rohantam az ellenfeleknek a nyílt téren, akkor jöttem rá, hogy kb. Minden 5. ellenféltől lehet csak elvenni a fegyverét, és ekkor mondtam, hogy köszönöm, nekem ez így nem. A Devil Den második része is ugyanezt a mechanikát használja, csak itt több a beltéri helyszín, viszont a játék teljesen instabil, rendszeresen kifagyott, ami az első részre azért nem volt jellemző, szóval ez a sorozat itt ért véget számomra. A Freedom Convoy ismét egy Unreal motoros játék, ahol egy hajót támad meg valaki a gázai övezetben, nem tiszta, hogy kik is vagyunk, vagy kik lőnek ránk, de ami biztos, hogy végtelen lőszerünk van, és újra töltenünk sem kell, úgyhogy... Naja, hát ez így egy kicsit túl könnyű. Lövéskor audiovizuális feedbacket kapunk, de olyat, mint a Zeusként irdatlan dörgéssel villámokat szórnánk a fegyverünkből.
Végtérés az újratöltés és lőszermenedzsment hiánya miatt teljesen kihívástalan a játék, viszont egy jó pont jár neki, mégpedig a játéktörténelem legudvariasabb bomba lerakása miatt. Találj egy bombát, légy szíves. Jaj, de aranyos. Nagyon kétségbejtő Unity-s menüvel indít a Fighting in Aden Gulf, viszont a látszat csal. Az irániak egy eddig nem látott konfliktusát, a szomáliai kalózok elleni küzdelmet dolgozza fel a játék. Az elkerülhetetlen lopakodós küldetés úgy látszik az iráni játékok védjegye, itt egyből a játék elején letudják, és őszintén szólva ez nem is rossz. Annak ellenére, hogy szögegyszerű, van egy hangulata, hogy itt a tengeren hánykódó hajón bujkálunk, és a dobozok közötti réseken át figyeljük az őröket, tényleg tetszett. A végén persze akármit csinálunk, elkapnak, behajítanak a vízbe, és mit mondjak, ez is tök jól néz ki. A dolgot persze túléljük, legalábbis gondolom, hogy ugyanazt a karaktert alakítjuk, kapunk kiképzést is, ami eléggé Call of Duty szagú, de korrekt, a jelenlévő hitmarker meglepően üdítő szín volt. A céltáblás résznél kicsit bizarr, hogy igazi emberekről készült fotókra lövöldözünk, főleg ez az anyukás húzós egy picit, de szerencsére hamar túlesünk ezen a részen. Az első bevetésünkön gumicsónakos egység tagjaként indulunk Szomáliába a címszereplő Ardeni öblön keresztül. A katonák szinkronja meglepően jó, örülnék, ha bármit is értenék belőle, illetve az arcunkra csapódó vízpermet is ügyes megoldás szerintem. Aztán partot érve megy tovább a móka, a futásanimáció és a fegyverek érzete, a célzás teljesen rendben van, minden folyékonyan, könnyen megy. A fegyverek már túlságosan is jók, például a PKM távolabbra is iszonyat pontos, és a nagytára miatt hamar ez vált a kedvenc fegyveremmé. Az egyik házban rajtunk ütnek a kalózok, és ez tök jó emberek, mi történik itt? Ennek van hangulata, sőt, ahogy haladtam előre a pályákon, néha elfelejtettem, hogy ez egy konkrét játék, amit bemutatásra szánok, és vegytisztán élveztem a játékmenetet. Nem tudom, értitek-e, miről beszélek, sikerült annyira ráfókuszolni a játékra, hogy elfelejtettem például, hogy rögzítem az egészet, és ez szerintem elég nagy dicséret. Alapvetően sima Call of Duty-s katonai shooterről van szó, a lövöldözésen kívül nem kell nagyon más csinálnunk, viszont ezt korrekten tárja elénk a játék. Az egyik kiemelkedő rész ez az egy helyben védekezős volt, itt egy helikopterre kell várnunk, miközben özönlenek az ellenfelek. Ez a pálya már a legelején jól néz ki, ahogy fújja a homokot a szél, a lemenő nap még éppen elég fényt biztosít, szuper jó. És amikor beindul a támadás, akkor jön a zene, amin erőteljesen meglepődtem, de figyeljétek az ellenfelek üvöltözését, társaink szövegelését és a lövéshangokat ezzel a vizuális megvalósítással együtt. Mekkora királyság ez már! Ez az, amit a régi City-s játékok, vagy akár az előbb látott iráni FPS-ek többsége nem tudnak elérni. Hiába csak annyi a dolgunk, hogy lövöldözünk a már ezerszer látott fegyverekkel az ezerszer látott ellenfelekre, a körítés, az audiovizuális plusz saját maga fölé emeli az egyébként szimpla játékmenetet. Szuper, abszolút tetszett, és végre a helikopter is óriásinak tűnik. Akinek feltűnt, hogy a kép túlságosan is szürke, vagy inkább világos, annak igaza van, emiatt az utolsó pálya miatt első végigjátszáskor maxra tettem a fényerőt, mert anélkül bizonyít majd, hogy nem vaksötétben kellene lövöldözni a néger ellenfelekre, nem egy nyerő kombináció, de végül a fényerőt elfelejtettem felvétel előtt visszaállítani, úgyhogy ezért elnézést. Mindenesetre ez egy utolsó pályához méltó, igencsak intenzív és kihívóbb szakasz. A legvégén a kalózok vezetőjét is elkapjuk, és ezt nézzétek, nem csak, hogy Call of Duty szintű animációt kapunk, még a szintén kodos úgymond Quick Time Event is itt van.
Az igen, ez egy hatásos finálé, azt hiszem. Szóval ez volt a Fighting in Aden Gulf, az iráni Call of Duty 4, szuper hangulat, korrekt megvalósítás szerintem, legnagyobb hibája a rövidsége, nagyjából 2-3 óra alatt végig lehet játszani. A Modern Warfare-hez hasonlóan ennek is külön jelent meg a multiplayer része Fighting in Aden Gulf 10 Degrees Turn címmel, úgyhogy gyanítom, hogy az akkoriban igen nagy sikert aratott arra felé. De a habatortán az, hogy a játék 10. évfordulóján teljesen ingyenesítették az egészet, úgyhogy bárki legálisan is kipróbálhatja. Iráni játék sorozatokkal eddig ritkán találkoztam, de a teljesség kedvéért itt van egy, Amaliyat-e Enhedam, azaz Destruction Operations, itt az első része. Nem. Ritkán mondok nemet még akár egy bénább játékra is, de itt az első másodpercben rájöttem, hogy én ezt képtelen vagyok játszani, pláne nem bemutatni. Az egész szerintem önmagáért beszél, ráadásul itt nem is tudom mit kell csinálni, tovább haladni nem engedett, meg amúgy is... Ne. Na talán majd a második része, Destruction Operations 2 Battle of Khorramshahr, ami a Quest for Persiában látott 1980-ban kirobbant iraki-iráni háborút hivatott képernyőre vinni. Az intro már pofásan néz ki, reméljük, hogy a játék is jobb. Jobb lesz. Nos, érzésre olyan ez, mint a Heat of War-féle City-s játékok, ami ugyebár nem túl jó első benyomás. A bázisunk felé tartunk, de folyamatosan bombáznak minket. Itt meg kaptam egy tutoriált arról, hogy hogyan lehet tárgyakat mozgatni, vagy fedezékbe vonulni, nem jöttem rá ebből a hordós ikonból, de a bázisra beérve sem vagyunk biztonságban, potyognak a bombák, de a kollégák bőszen imádkoznak, és a hang is fura néha. Mi az ott telefonál, vagy mit? Aha, azt hitted nem látom. Cseles. Egy Parkinson-koros hídon haladunk tovább, és abnormálisan magas iraki katonákat lőhetünk le, a fegyverhang pedig... Ajjajjaj, nem, ne haragudjatok, de ez sem. Nézzük meg a sorozat harmadik részét, The Most Breathtaking Battle, azaz a leglélegzet elállítóbb csata alcímmel, és ez találó, nekem a legelején már elállt a lélegzetem, mikor megláttam, hogy hősünknél hány különböző fegyver található. 4 géppuska, 2 pisztoly, mesterlövész, rakétavető. A fegyverekből már mindenki rájöttet, hogy itt bizony ismét a Unity-vel van dolgunk. A környezet igazából tisztességesen ki van dolgozva, a gameplay viszont eléggé műanyag. A legnagyobb gondom ezzel az volt, hogy az ellenfelek annyira beleolvadnak a környezetükbe, hogy sokszor fogalmam nem volt, hogy honnan lőnek rám. Még akkor is, ha falon keresztül látni a lövéseiket. Gyakran fedezék mögül is kiszedtek gond nélkül, így szóval... Átvezetőket is kapunk, amelyek egynek végül is elmennek, láttam már ezeknél jóval rosszabbakat is. Ha mondjuk valaki halálra ég, az kap kedvezményt a krematóriumban? Az egész játék amúgy egy 2 fokkal jobban összerakott falkós FPS-re hasonlít, de az egész annyira zavaróan nehéz és mégis unalmas, hogy a harmadik pálya után nem bírtam tovább, úgyhogy végszóként nézzétek, hogy légicsapást kérek erre a tyúkra.
Gorbacsov nevű tíkör! Emberek, ez itt a Cold Mountain, egy 2019-es FPS, ami szintén Unreal motorral készült. Ez a sokadik játék, ahol fogalmam nincs a háttértörténetet illetően, de igazából nem is annyira fontos. Játékmenet szempontjából követi a korábban látott lövöldözős témát, néha az egészet megbolondítva kapcsoló keresgéléssel. A Cold Mountain egy piszok kihívó játék, de nem az ellenfelek intelligenciája miatt. Azok sokszor belerohannak a lövéseinkbe egy-egy átjárónál, vagy éppen az arcunkba és egy ütéssel lecsapnak, mint egy legyet. A játék életerő rendszer a legnagyobb ellenfél itt. Úgy van a dolog, hogy életerőnk 30-ig mindig visszatöltődik, de 30 fölé már csak medikitekkel vagy kólával, igen, kólával mehetünk. Ilyenkor pedig a következő kerek 10-es értékig regenerálunk, tehát például 51 HP-val felmegyünk 60-ig, 61-el 70-ig, stb. A gond csak az, hogy a játék 3/4 részében igencsak ritkán találunk medikitet, szóval a HP-nk legtöbbször 30 körül lesz, ami azt jelenti, hogy 3 találat és viszlát világ. Ez pedig elég gyakran bekövetkezik, főleg mert az ellenfelek egy része igen rohadék helyeken kempel. Emellé még a lőszer is szűkös legtöbbször, úgyhogy az öröklőszerű pisztolyunk mellett mindig változni fog az elsődleges fegyverünk, bár szerencsére mindig relatíve könnyen használható. A játék valamivel hosszabb amúgy, mint az átlag iráni játékok, de ezt az úgymond kihívó aspektus leszámítva, a játékmenet ismét csak a szögegyszerű lövöld 4 féle fegyverrel. Grafikailag annyira nem is vészes, de ez ugyebár édeskevés ilyenkor. A vicc az, hogy mint mondtam, ez egy 2019-es játék, ha az ekkora már szinte standard COD-féle HP rendszert használják, 1-2 fokkal élvezhetőbb játék lett volna belőle, de persze valamivel mindig el kell cseszni. از کجا پیدا شد؟ A The Grey Days főmenüjében már gyanús volt nekem ez a túlméretezett kurzor, de ne ítélkezzünk elhamarkodottan. Megint valami katonával vagyunk, aki persze lezuhan a géppel, földetéréskor pedig, nem tudom, fekvőtámaszozni akar egyet. Ja nem, ez egy quick time event, hogy felkelünk a földről, ezt többször is teljesítenünk kell majd. Az első ellenfélnek úgy látszik, hogy headshotot adtam, ez teknős. Ez a játék az előző Cold Mountainhoz hasonlóan az Unreal motorral készült, ugyanazok a fegyverek egyébként, és a címhez mérten a Grey Days grafikája meglehetősen szürkés. A sebzésrendszer legalább kevésbé bullshit itt, és regenerál az életerőnk is. A fegyvereknek szinte nulla visszarúgása van, szóval távolra is full hatékonyak. Vannak néha ilyen külön animált részek is, amik nem rosszak. A második pálya elején nem is tudtam, hogy lopakodós rész jön, de ez egy nagyon szadista, vagy legalábbis nyers támadás, így a hanggal együtt. Ez nem esett túl jól. 2 ilyen kill után persze megy minden a megszokott módon, miniatűr söréteket tölthetünk be a shotgunba. Itt jön ki a játék színejava egyébként, ugyanis van egy térképünk, amin az ellenfelek látszódnak, szóval tudjuk, hogy mikor spawnolnak be és nagyjából hol állnak. Nekünk rohanni sosem fognak, szóval innentől csak annyi a dolgunk, hogy legránátozzuk őket, vagy a fal mellett kiarraszolva sorban leszedjük őket. Ez a legtöbb pályán működik és triviálissá tesz adott részeket. Kapunk városi harcokat is, terepjáró hátulján géppuskázós résszel, ahol nem érdemes elmozdulni. Meg persze a tipikus klisé, a gyökkettővel csoszogó terepjáró. Ember, én nem tudom, miért nem lehet ilyenkor normális sebességgel haladni. Jól van, oké, jól, látom, csak mondani kellett. Kollégánk aztán olyan hévvel és rajzfilmes fékcsikorgással vette be a kanyart, hogy én konkrétan leestem hátulról. Nem akartam már megint előről kezdeni a pályát, úgyhogy fedezékbe vonultam a talaj alá, és megvártam, míg jön a következő pálya. A kollega itt összeszed minket, utána pedig komikus futás animációkkal szórakoztatott a tűzharc kezdetéig.
Kapunk Dragunovot is nem sokára, meg Quest for Perzsát idéző helikopteres menekülés is van, ezúttal autó nélkül, viszont van nálunk több mint 40 rakéta. Ez a móka egy háztető folytatódik, ahol először társainkat kell fedezni, majd jön a kacsavadászat, gyalogosok, tankok és persze még egy helikopter. A játékban 10 pálya van, én kb. A 8-nál abba hagytam, mert ez a pálya rohadtul kiidegelt. Videójátékos alapszabály, hogy nem kezdünk úgy pályát, hogy a játékosra egyből tüzet nyit az ellenfél, ugyanis ez az instant bekapott 4-5 találat magasabb nehézségi fokon például instant halált jelent, a pálya többi része pedig trial and error, a már látott sarokról kiaraszolós módszerrel haladtam előre, de minden egyes új területre érve volt egy olyan ellenfél, amelyik a legvégén tényleg kicsinált. Fura ez, mert ha csak a fegyvereket nézzük, a játék full könnyű, az ellenfelek intelligenciája is buta, mondom, soha nem fognak neked rohanni, de végtére is, ja, az egészet láttuk már korábban. حواستون رو خیلی جمع کنید. این محدوده خیلی خطرناکه. بیایید سمت جنوبی ساختمون تا راحت‌تر بتونیم سوار شیم. برید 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 برید. حواستون به ساختمون این سمت چپ هم باشه. فوری بیاد فوری بیاد. Következik a Dorana Eftekar, azaz Age of Honor, ami az első iráni játékunk kódos másolás védelemmel ellátva. A menü a Takavarant idézi, csak itt azért fényévekkel szebb az egész, és önmagához képest is persze. A sztori szerint egy iráni kém az amerikai NSA, azaz Nemzetbiztonsági Ügynökségbe szökik be, hogy egy nemrég elfogott bajtársának segítsen. Ez egy egész faszán összerakott intrón keresztül valósul meg, rendszer meghekkelve, és itt van a célszemély, alias a főhősünk, Abdul Reza, az ő kihallgatás videója mentén halad a történet. Nem akarok szőrszálat hasogatni, nem akarok belekötni olyan dolgokba, mint hogy miért van egy nemzetbiztonsági aktában feltüntetve a testének zsírtömeg százaléka, mi az a kenning, mit értenek megkülönböztethetetlen erkölcstelen cselekvések alatt, de egyrészt érzelmi intelligencia nem létezik, pontosabban itt számszerint nem tudják mérni, legalábbis én így tudom, logikai intelligencia mint olyan szintén nem létezik, kognitív intelligencia van, aminél 130-as érték felett már tagja lehetne a menszának, de 190-es IQ az már brutálisan magas géniuszi szint szinte. Így már érthető mondjuk miért van kivételes hangereje és számítógép teljesítménye. Na de mindegy is, mert kezdődik a játék egy elég erős kezdéssel, az igen kellemesen kinéző lövészárokban kell helytállnunk a támadók ellen, igencsak hangulatos rész, kiabáló katonákkal, robbanásokkal. Én eleinte azt hittem, hogy kell valami különlegeset csinálni, de igazából csak várni kell, amíg nem kapunk egy bombatámadást. Aztán az újonnan érkező tankokat kell kilőni, majd a mereven helytálló parancsokat kellett követni az előretörés során. Ez az első 4-5 próbálkozásra igen kemény feladatnak tűnt, ugyanis ha a főnök rohan, akkor nekünk is kell, különben pár másodperc alatt game overt kapunk, így hát elég gyorsan kell rohanni, célozni és a minimális lőszerkészletünket feltölteni. A második pályán éles váltásként egy tankos részt kapunk, ahol kötelező a Night Vision, mert anélkül vaksötét van. Ilyet már láttunk sok játékban, igazából korrekt itt is a megvalósítás, szépek a robbanások, és mind a célzás, mind az irányítás nagyon kézreálló. A következő rész az első úgymond normál FPS-es rész, ahol szintén éjszaka az előbb lerombolt konvoj maradékát takarítjuk fel. Itt is szinte végig rajtunk lesz az éjjellátó, és ismét a parancsnokot kell kövessük, 6. halszakad. Mesterlövészpuskát is kapunk, amivel könnyebb kiszúrni az egyébként relatíve jól rejtőzködő ellenfeleket. Nem egy rossz rész ez sem, csak a keletinél kb. 2-szer annyi ideig tart. Tényleg végig kell menni minden egyes autóroncson az egész terület legvégéig, minden egyes ellenfelet lelőve. Aztán jön a játék egyik érdekesebb része, a motoros menekülés a Far Cry 2-t idéző pusztában, miközben a mögöttünk robogó üldözőket kell lelőni. A fura tépózós haláluktól eltekintve ez egy fasz a rész, bár egy idő után igencsak monoton lesz, de tényleg ez tetszett, ilyet ritkán látni játékokban és így megvalósítva főleg. Akármit csinálunk, a végén zakózunk egyet, és nincs más lehetőségünk, mint egy kis kunyhóban menekülni, ahol a maradék üldözőt kell majd lelőni. Na ez egy elég kemény rész, egyetlen pisztolyunk van, és ha csak egyet is hibázunk, egyetlen egyszer rosszkor töltünk újra, vagy rosszkor váltunk fegyvert, akkor tuti, hogy végünk lesz. Idegesítő, de van egyfajta fasz a Black Hawk Down-os feelingje. Ha sikerül, akkor tovább robogunk egy mesterlövészes küldetéshez, egy újabb konvojt megállítva.
Egyébként ez volt a legelső iráni FPS és az első perzsa feliratos játék, amivel valaha játszottam, így az elején volt csodálkozás bőven. A számokat kellett először megszokni, de végeredményben a fordított szívecske alakú 5-öst leszámítva, ha a többi számot oldalra fordítjuk, akkor megkapjuk az általunk használt számokat. Amik ennél nagyobb gondot okoztak, azok az objektívák, például itt az elején nem értettem, hogy most ezen a két helyen kellene védekezni, vagy nem tudom. Ennél a résznél pedig abszolút végem volt, nem tudtam, hogy az alattam lévő fickót kellene lelőni, őt kéne fedezni, vagy esetleg oda kéne menni hozzá, ugyanis akármit csináltam, folyton újra teremtek az ellenfelek, de ha elhagytam a pozíciómat, akkor megint kaptam a figyelmeztetést, hogy rossz az irány. Végül persze kilogikáztam, hogy csak fedezni kellene szerencsétlen fickót ott lenn, de nem feltétlenül fogunk sikerrel járni, ugyanis előbb-utóbb előzönlik a pozícióját, mi pedig menekülni kényszerülünk ismét. Ezután jön ismét egy védekezős rész, amit félbeszakít egy helikopteres intermezzo, erről már is bővebben, ugyanis mindezek után jön a játék szerintem legerősebb része. Itt ugyanúgy minden ellenféllel végezni kell, de egyrészt itt végre nappal van és látunk normálisan, másrészt itt jön át először a játék úgymond mélysége. Van valami a főhős mozgásában, animációjában, ami nagyon durván immerzívé teszi ezt a részt. Valahogy tudjuk, hogy akármit csinálunk, az ellenfélnek meg vannak számlálva a percei. Ja, és még egy szokatlan dolog, igen, ezek női harcosok. Nem szép dolog, de talán emiatt is ilyen nyers és erős ez a rész, egyszerűsége ellenére is. És akkor ezután is ezelőtt van és volt ez a helikopteres rész, ahol a konvojt puhítjuk meg kicsit. Igazából elég könnyen irányítható, tetszett, hogy valósághűen az egérrel bárhova célozhatunk a minigánnal, a rakétákat viszont csak előre lehet lőni. Itt igazából 3 dologra kell csak figyelni, ne ütközzünk a társainkkal, idejében lőjük le a rakétavetős katonákat, és minden célponttankot elsőre lőjünk ki, ugyanis ha lemaradunk, akkor sajnos megint jön egy rövid visszaszámlálás és game over. A legszomorúbb az egészben, hogy mindössze ennyi volt a játék, a sztori szerint lebukás szélén áll az ügynökünk, Reza videóját nem is tudjuk végignézni, de búcsúzóul a végén otthagy egy érdekes angolsággal megírt üzenetet, miszerint ha jót akarnak, akkor engedjék szabadon emberünket, és sajnos ennyi, túlságosan is rövid volt ez a játék. Hatalmas kár, mert egyébként a Fighting in Adengulfhoz hasonlóan ez is nagyon bejött nekem. Változatosságára nincsen panasz, sőt talán már túlságosan is kevés volt az FPS-es rész a többi javára. Ennek ellenére a körítés fasza, a fegyverek, animációk, effektek, helyszínek jól néznek ki, kár, hogy a játék egyharmadát mégiscsak éjjelláton keresztül kell nézzük. Az irányítás is korrekt, a zenék jók, csak a hangeffektek gyengébbek egy picit a kelleténél. Összességében ezt is merem ajánlani kipróbálásra, a legnagyobb hibája, mint mondtam, a rövidsége, ezt is max 2-3 óra alatt végig lehet pörgetni, pedig szívesen elviseltem volna még legalább ennyi pályát. Commander of the Resistance Amerli Battle. Na ez egy komoly cím, emberek. A játék Qasem Soleimani történetét dolgozza fel a 2014-es iraki Amerli ostromának idején. Az eredetileg építőmunkásból az 1980-as iraki-iráni háború idején már katonai vezetővé vált Qasem Soleimani az irániak számára egy igen nagy modernkori legenda és példakép volt. 2020-ban a bagdadi reptéren amerikai dróntámadás áldozata lett, egy évvel később halála évfordulóján jelent meg a Commander of the Resistance, és úgymond történelmi jelentőségét igazolja, hogy állítólag a megjelenés napján cybertámadások érték a kiadót és a játékot áruló helyeket. Ez azért nem semmi. Az intrópálya a családunknál kezdődik, nekem már itt fura érzésem volt, egyrészt rohadt jól néz ki a lakás, meg hogy követjük a kislányt, az utca, a fényhatások, az igen, ebbe aztán mindent beleadtak a fejlesztők. Amikor viszont az egyébként szintén kurva jó kinéző parkot megláttam, ugye játszottatok már a Modern Warfare játékokkal, tudjátok, hogyha az átvezetőben gyerekek, civilek vagy úgy unblock egy békés életkép látható, az nagyon hamar, nagyon durván átfordul. Bassza meg. Ez egy nagyon durva intro. Az, hogy megadja az alaphangot az egészhez, az enyhe kifejezés, legelőször nem számítottam semmi ilyenre, úgyhogy őszintén szólva szótanul tátogtam csak, szóval, ja, abszolút wow. Mondjuk aztán ki tudja, hogy ez valójában így történt-e, vagy csak romanticizált túlzás, minden esetre wow. Modern Warfare-es képzést itt is kapunk, mögöttünk pedig itt van a... Hello, én Gulyás Márton vagyok, a Partizán alapító főszerkesztője.
Itt van a legnagyobb hasonlóság talán a Call of Duty-hoz, ugyanis ugyanúgy van Google le, hogy a rangerek végeznek a célponttal, ugyanúgy van a pisztolyra váltani gyorsabb, mint újra tölteni is, ami itt egyébként nem feltétlen igaz. Gránátot is dobnunk kell, ami... jó, menjünk inkább tovább. Az első küldetés a Call of Duty 4 Inverse változat, ahol egy amerikai bázisra szivárgunk be és fogunk rontani-bontani. Ugyanúgy jelen van a breachelés, elég sokszor látjuk majd. A gameplay maga egy Modern Warfare Lite, az animációk szinte egy az egyben onnan lettek átemelve, a hitmarkerről nem is beszélve. A legjelentősebb különbség az, hogy itt jóval kevesebb féle fegyver lesz elérhető, és a lövéshangok. Nos, a lövéshangok kiemelkedően gyengék, felszínesek, egyáltalán nem ütősek vagy átütő erejűek. Animációk terén tetszik, hogy van külön kúszási animáció a fegyverekhez, ez azt hiszem kimaradt a Modern Warfare-ekből. Az AK-nak és M4-nek léteznek különböző szkópos változatai, viszont valamiért ezekkel a célzás nem annyira jó, mint a sima Iron Sight-os változattal, az ellenfelek pedig összességében túlságosan sok lövést bírnak ki. A fejlövés működik persze, de korán sem annyira könnyű ezt összehozni, mint gondolnánk. Az ellenfelek szinte mindegyike golyóálló mellényt visel, szóval a bullet sponge jelenség valamelyest érthető is, de az abszolút csúcspont azok az úgymond bulldozer ellenfelek, amelyek a játék felétől jelennek meg. Szerencsére elég buták és lassúak, de laza 3 tárnyi sniper töltén kell a fejükbe, de akár 2 rakétát is simán kibírnak. A helyszínek és események terén igazából a Modern Warfare-es változatosságra lehet számítani, vannak havas mesterlövészes részek, gyönyörű őszi erdős városi harcok, tankokra kérhetünk légicsapás, telepített géppuskálásból lövöldözhetünk, mesterlövészelől bujkálunk, illetve őt üldözzük egy romos városrészben, vagy például egy óriási sportcsarnokot kell megtisztítani ellenfelektől, a különböző részeket lezárni ezután, a végén pedig több ellenséges hullámot túlélni a csarnok közepén. A játék első anti-amerikás küldetését leszámítva egyébként egy közismert terrorszervezet ellen zajlik a csata, amelyet nem szeretnék nevén nevezni. Legyen elég annyi, hogy elég kendőzetlenül tudatja velünk a játék, hogy kikről is van szó, illetve van pár elég erőteljes jelenet még a játék során. Elég sok helyszín nagyon faszán kinéz, legyen szó a már említett őszies tájról, vagy az esti sötétebb pályákról, ahol a neonfények szépen világítanak. Összességében látszik, hogy a fejlesztők nem vették félváról a munkát, ebbe tényleg beleadtak apait-anyait, igazi hazafias dolog. Annak ellenére, hogy a játék tagadhatatlanul a Modern Warfare-en alapul, tisztességesen korrektül össze van rakva, teljesen játszható, a hossza is rendben van, grafikailag talán az eddig legszebb iráni játék, amivel játszottam, kétségkívül a legütősebb intro az eddig látottak közül. A legnagyobb hiba szerintem a már említett gyenge fegyverhangok, ha ezeket sikerülnek kicserélni ütősebbekre, a játékelmény még jobb lenne, de így is bőven megér egy próbát. Nekem nem irániként a hazafias jelleg persze nem jön át annyira, de el tudom képzelni, hogy milyen felemelő lehet egy ilyen faszán összerakott látványos játékot látni egy igen nagy badge-ben tartott személyről. Az E.T. Armies egy 2016-os játék, és ez azon kevés iráni játékok közé tartozik, ami nem modernkori, hanem futurisztikus környezetben játszódik. A fősünk az itt látható Arya nevű kommandós, akinek elég furcsa szinkronhangot találtak. Boss! Can you hear me? Boss! De legalább angolul beszél a játék. Az elején parancsnokunk Farhat keresésére indulunk kietlen romos helyszínen, ahol hamar találkozunk az ellenséges űrkatonákkal, igazából végig a játék során ők lesznek a fő ellenfeleink. Mellettük lesznek még Borderlandsből szökött félmeztelen shotgunos figurák, illetve különböző elég látványos drónok is. A játékmenet nem sokban tér el az eddig látott klasszikus FPS sémától, lövöldözünk, néha ajtókat hekkelünk, bombákat aktiválunk, légicsapást kérünk ellenséges repülőkre, illetve elég sokszor kell pár percig védekeznünk egy adott helyszínen, míg az erősítés vagy épp egy metró szerelvény meg nem érkezik. A fegyverek igazából teljesen használhatóak, ez alól ironikus kivétel talán a telepített minigán, ami fájdalmasan lassú és végtére nem erősebb az alapgéppuskánál, de más fegyvereknél sokszor előfordult például, hogy nem regisztrálta a találatot, hiába céloztam pontosan. Ennek fényében elég hardcore az az achievement, hogy egyetlen mellélövés nélkül játsz végig a játékot, és igen, ez a játék Steamen is elérhető. A történet igazából nem egy nagy valami, Farhat parancsnok túlságosan vakmerőse miatt meggyűlik a baj a vezetőséggel, a végén pedig sajnos totál indokolatlanul mártírhalál mellett dönt, 8 bombát kell lerakni egy erőműben, és igazából semmi nem indokolja azt, hogy ő ott maradjon meghalni, de ő mégis így dönt, tartsuk tiszteletben ezt a döntést.
A grafika rendben van egyébként, a futurisztikus fémes komplexumok jól néznek ki, talán a fényeffektekkel esett túlzásban néha a fejlesztők, de ez annyira nem is zavaró. A játékmenet, mint mondtam, nem túl bonyolult és igazából ideig óráig megfelelő szórakozás biztosít, nem egy AAA cím, viszont egy B-kategóriás egyszer végigjátszható játéknak teljesen megfelel. Mindemellett a 15 eurós ár egy kicsit meredek szerintem egy kb. 3 óra alatt végigjátszható kampányért, viszont akciósan megér egy próbát, csodát ne várjatok tőle, de kétségtelenül egy jobban sikerült irányi FPS-ről van szó. Átlépve a TPS-ek területére, az első paciensünk a Game of Death Bloody Infidelity, ami egy Unity-ben készült igen bizarr játék. Így indul ez a csoda, szakadó esőben, pólóban, és hát ehhez a részhez sok mindent nem lehet hozzáfűzni. Furán kitekert a nézet, egyetlen fegyverünk van ilyenkor, a szokásos AK, relatíve sok lövés kibír a karakterünk, és adott pályákon simán csak át lehet szaladni. A $1 millió kérdés viszont, hogy miért a Quake 1-es ugráshangot használták a játék során. Az alap TPS-es pályák mellett van ismét autóval menekülős, ami teljesen öncélú, időre megy a dolog és össze-vissza checkpointokat kell érinteni, a hepeupás talaj miatt ugrál össze-vissza a kis pickup, és a legvégén 2 kerékkel a föld alatt sikerült befejezni a pályát, minden lehetséges. Ezután jön egy Power of Destruction-t idéző minigános rész, ami éjszakai epileptikus lézershow valójában. A csillagszóró effektek ellenére az egész pálya kb. 3 másodperc alatt véget ér, úgyhogy akár egyetlen lövés nélkül is teljesíthető a dolog. Van még helikopterből lövöldöző szegmens, ahol öröklőszerrel bíró brutális tűzerejű AK-val lőhetünk le nettó 4 terepjárót alattunk. Van távcsövünk is, ami jó eséllyel pályázhat a világ leghasználhatatlanabb szkópja címre. Az árnyékból ítélve a helikopter komoly műszaki problémákkal küzd, oké. Az másik kérdés, hogy maga a pilóta sem egyenesen ül a székben. Ha legelején kilövöd a terepjárókat, akkor a következő 1 percen keresztül szó szerint semmit nem kell csinálni, és már is mehetsz tovább. A változatosság oltárán áldozva van egy motoros rész is, és ha azt gondoltátok, hogy ezt is 40 másodperc alatt lehet teljesíteni, akkor teljesen jól gondoltátok. A játék mélypontja az úgymond lopakodós rész, az irányítás itt egyfajta bizarr keveréke a TPS-nek és a Resident Evil féle tankirányításnak, kisképpen mindig látjuk a fő területet és az őrök mozgását, teljesen irreális az egész, és sunyiban késsel gyilkolni egyetlen egyszer kell csak, az agyhalott őrök mellett játszik könnyedséggel lehet elhaladni. Persze mindkét pályán létezik egy adott sorrendi útvonal, és ezt ismerve a 2 lopakodós pálya együttesen 1 perc alatt le is tudható. A legutolsó pályán fedeztem fel, hogy van úgymond belső nézet is, akár csak feketén villódzó árnyékok mindenfelé. Ez az utolsó pálya mégis szintén kb. 1 perc alatt megcsinálható, a végén konkrétan csak rohantam előre, ellenfelek sehol, ennek ellenére a végén fősünket eltalálja egy golyó, és bum, hirtelen hazakerült és nézi a tévében a híradót, ennyi. Ez a játék egy elég bizarr keverék, olyan mintha egy összetettebb vizsgamunka lenne, ami felvonultatja a készítő úgymond sokoldalú tudását, vagy legalábbis az ötleteit bizonyos fokú megvalósítással. Ezt az egészet játéknak nevezni erős túlzás, viszont speedrunra tökéletes, nekem 14 percbe tellett az egészet végigjátszani, ebből lehet még faragni bőven. Az igen hangzatos nevű Incident in Tehran, Assassination of Nuclear Energy Scientist, vagy ahogy én hívom, mindig fejlövés, egy elég érdekes játék. Az elején a 2022-es évjáratú Sodit láthatjuk egy kiadós tibellás rendezvú után, de a tréningpályán tudatosul bennünk a tény, hogy fősünk valójában folyamatos bullet time-ban létezik, de emellé még van külön bullet time is. TPS-ekben régen nem látott módon csak így eltolva nyitjuk ki az ajtókat, és az ellenfeleket át is lehet kutatni lőszerügyileg, és hogy miért hívom ezt a játékot mindig fejlövésnek?
Ebben a játékban csak akkor nem adsz fejlővéseket, ha nem akarsz éppen. Ez amúgy inkább dicséret, legalább a célzás működik rendesen. Mint mondtam, létezik külön bullet time is, ami pár másodpercig fejlővésekkor önmagától is aktiválódik. A manuális bullet time különlegessége, hogy faszán megfelezi a framerate-et, ami miatt célozni így elég nehézkes, viszont legalább mi is lelassulunk, nem csak az ellenfél, úgyhogy ezt elég ritkán használtam érthető okokból. Emellett amúgy van még fedezékrendszer is, ami viszont tök jól működik, használható. Közelharci támadásunk a Chuck Norris féle pörgőrugás, ami akkor a legviccesebb, mikor ajtón keresztül rugunk le ellenfeleket. Elég sokféle fegyver van a játékban egyébként, a fegyverhangok korrektek, panaszkodtam korábbi játékoknál a gyenge shotgun hangra, na ezt itt most igencsak túl teljesítették, igazi mennydörgés. A helyszínek relatíve változatosak, sőt fősünk is különböző outfitekben jelenik meg olykor. A feladatainkról a változatosság már kevésbé mondható el, valamikor abszolút miniatűr kulcsokat kell keresni a továbbjutáshoz, de ezt leszámítva legtöbbször teljesen lineáris a cselekmény. Pimasz módon elég sokszor fordul elő az, amikor adott ideig kell túlélnünk egy adott helyszínt, ez nyílt tereknél még csak-csak nyújt valamiféle kihívás, de beltéri részeknél az egy dolog, hogy ha rájössz, hogy mindig ugyanott jelennek meg az ellenfelek, akkor gond nélkül túlélhetsz órákat is, de elég sokszor az ellenfelek az ajtónál összeakadnak, így téve teljesen triviálissá ezeket a részeket. Hogy ez mennyire igaz, bizonyítékként itt van egy rész, ahol szinte végig be voltak akadva az ellenfelek valahol, ennél a pontnál viszont kicsit meg kell állnom és gyorsan szót ejtenék egy másik játékról, ez a The Last Battle, ami az egyik legbizarrabb propagandajáték, amivel valaha találkoztam. A menüben látható síró kislány és szomorú zene már eleve zavarba ejtő. Maga a játék egy úgymond céllövölde, ahol terroristákra és óvatosan fogalmazva Irán különböző nemzetiségű ellenfelének kartonfiguráira kell lövöldözni. Egy abszolút basic valamiről van szó, a főmenüben leírást is olvashatunk, ami minden csak nem pártatlan. Itt van például David Ovadia, a világ legvadabb teremtménye, izraeli mesterlövész, aki a social media oldalán azzal dicsekedett, hogy egy nap alatt 13 palesztin gyermeket gyilkolt meg. Oké, akkor erről ennyi elég is. A legszomorúbb amúgy az, hogy ez abszolút nem fikció. Na de vissza a kedvenc TPS-emhez, a Quest for Persia alapjait követve itt is van hasonló autós rész, és a játékban vannak még bizony lopakodós részek is, amikor az őröknek permanens zöld látómezőjük van. Persze nagyon könnyű elbukni ezeket a részeket, viszont amivel teljesen ledöbbentett a játék az az, hogy kb. 6-7 kudarc után konkrétan megkegyelmez nekünk a program. Látom, tesómsz, hogy ez nem megy neked, úgyhogy hagyjuk is ezt a lopakodást, és mindenféle következmény nélkül már folytatódik is a játék a rákövetkező pályával. Na ez tényleg király volt. Megpróbálták, látják, hogy nem megy, akkor miért kínozzák a játékost? Felhasználó barátságból csillagos ötös. A történetből nem sokat értettem, hogy végeredményben mikor kerül a sor a címben szereplő atomenergia kutatók meggyilkolására, vagy mikor fogjuk ezt végül megakadályozni, az sajnos nem derült ki a fura cel-shaded grafikás átvezetőkből. vagyok. Mi a faszt akarsz, mondd meg? Összességében az Incident Integrán egy pozitív meglepetés volt, egyfajta budget iráni Max Payne-ről van szó, amiben a gunplay szerintem ugyan véletlenül, de totál szórakoztató. A könnyen kibekelhető védekezős részek mellett egy rész volt, ahol a feladás határán voltam, mégpedig egy több emeletes épületbeli küldetésnél, ahol az adott emeleteken meg kell keresni egy laptopot, majd a lépcsőkön lejjebb haladni. Ezt viccen kívül mind a 8 emeletten meg kell csinálni egymás után, minden emelet totálisan ugyanúgy néz ki, ugyanaz az elrendezés, sok esetben még a laptopok is ugyanott vannak, ugyanonnan felbukkanó, ugyanúgy kinéző ellenfelek támadnak ránk. Ebből maximum 2 emelet is bőven sok lett volna, de itt tényleg végig kell menni mindegyiken, és itt baromira leült a játék számomra. Mindemellett relatíve nehéz meghalni egyébként, szóval nem nehéz végigrombolni a pályákon. Grafikailag nem egy kiemelkedő valami, egyetlen egy szakaszon volt egy technikai probléma, itt ugyanis úgy megröccent a játék, hogy a kevésbé türelmesek itt egyből fel is adták volna a dolgot. Ettől függetlenül más gond nem volt vele, nem egy világbajnok program ez, viszont van benne valami szerethető sárma, miatt végül is nem tudtam abba hagyni, emiatt már ajánlani kipróbálásra. Van még egy hasonló TPS, Return of the Inscription of Cyrus, ami egy régészes akciós, kvázi egy iráni Uncharted, viszont elérhető crack hiány ezt a játékot nem sikerült elindítani, videó alapján annyira nem is nagy kár érte.
Shopguard, azaz The Dark Phantom Dawn of Darkness, na ez is egy érdekes sztori. Egy bizonyos Pardis Game Studio 2013-ban kezdte el fejleszteni ezt a noir TPS-t, ahol a Watchmen-es Rorschachra hasonlító főhőssel kell bosszú hadjáratot folytatni. A játék 2013-ban elnyerte az IndieDB második legjobb upcoming fejlesztése címet, a Steamen is zöld utat kapott, és ezen felbuzdulva 2014-ben egy Kickstarter kampány keretein belül próbálták a készítők megfinanszíroztatni a játékot. Alapvetően egy $50,000 célt tűztek ki, hogy befejezzék és kiadhassák a játékot. Az ezen felüli tírek viszont elég érdekesek voltak, a több fegyver, ellenfél, rombolható környezet, jobb szinkronhangok és például angol fordítás még csak-csak érthető, viszont extra $10,000 egy jobb HUD-ért, vagy például extra pénzt kérni DLC készítésére, miért ugyancsak pénzt kérnének később, na ez egy kicsit túlzás. A Kickstarter kampány hatalmas kudarc lett, az alap 50,000 helyett alig $2,500 jött össze nekik az egy hónapos időtartam alatt. Úgyhogy végeredményben a játékot kiadták úgy, ahogy volt, és ezt a változatot láthatjátok most épp. A menü stílusos, bár már láttuk párszor korábban. Az első pályán főhősünk még rendőrnyomozó formájában létezik, amit épp rajta üt egy bűnszervezetre a rejtekhelyükön. A játék eddig egy sima Max Payne 3-szerű TPS fedezékrendszerrel, viszont mindenféle bullet time vagy egyéb extra képesség nélkül. Igazából egy játszható fapados TPS, néhol látványos robbanásokkal és sajnos ismét kritikán aluli fegyverhangokkal, de tényleg. A csavar akkor jön, amikor a pálya végén a főellenfél csapdába csal minket és robotzsaru módra megölnek, vagy legalábbis ezt hiszik, valamilyen csoda és gyógyszerek hatására életben maradunk, és félig múmiának öltözei már mi vagyunk a sötét fantom, és az első ízben továbbra is Max Payne-es metróállomáson vegzáljuk a bűnözőket. Ebben az új formátumban igazából főhősünk nem válik halhatatlan szuperhőssé, csupán csak két dolog változik. Az egyik, hogy az öröklőszerű alappisztolyunk itt már egy revolver, ami elég durván sebez, a másik pedig az idővel feltöltődő extra képességünk, ami egy az egyben a Hitman Absolutionban már látott gyors tüzelő üzemmód. Emellett néha a közelharcban is leszúrhatunk ellenfeleket, de továbbra is elég sebezhetőek vagyunk, úgyhogy a fedezékrendszert kénytelenek vagyunk alkalmazni. Itt is feltűnnek a batárpáncélos katonák, akik nehézgéppuskával lőnek, ellenük kifejezetten jól jön a speciális képesség. A metrós részből persze nem maradhat ki a sinek melletti küzdelem, ami egész jól néz ki, aztán az alapból indokolatlanul sok találatot kibíró miniboss kell végleg kicsinálni a robogó szerelvényen belül. A közelharc megvalósítása nem rossz, néha quicktime eventek is befigyelnek. Aztán jön egy klasszikus rész az operaház, ahol maszkos banditák jönnek ellenünk. Látszólag ezek nem csak dekoráció maszkok, hanem konkrét védelmet is nyújtanak, máshol nem tudom indokolni legalábbis azt, hogy miért kell ezekbe az ellenfelekbe több lövés, mint a korábbiakba. Az operaház színpadánál aztán jön két főellenfél harc is, először az erkélyekről lövöldöző, illetve lila ködbe tűnő maszkosok támadnak ránk, majd egy elég rohadék kombó, a színpadról lő ránk egy minigános forma, a társa pedig gránátokat haigál. Ez egy korrekt, de kihívó ötlet. Ezután jön egy parkolóházas rész, amit kifejezetten megutáltam. Van ez a rész, ahol egy quicktime event során majdnem elüt két autó, az egyikből egy minigános állás tűnik fel. Itt kéne előre haladni, viszont a fedezék mögül is képes kilőni a fickó, mindeközben gránátot dobáló katonák rohannak feléd, és ha meghalsz, akkor kezdheted a quicktime event előttről a dolgot, szóval ez így nagyon nem jó kombináció. Aztán amikor végre tovább jutottam, itt vártam a quicktime eventet, de nem jött. Nem, itt bizony le kell lőni a sofőrt. Ez a minigános furgon még feltűnik később is, ahol már hiába tudtam volna mögé kerülni. Ez nem a forgatókönyv szerint van, úgyhogy... Aztán a pálya végén jött ez, minden irányból ellenfelek, mesterlövészek, a végén meg a furgon. Kiderül, hogy ezeket a tartóhúzalokat kell különni, hogy ráessen végül a nagy felirat, de mesterlövészek tűnnek fel néha. Oké, itt látszólag már nincs több, na jó, próbáljuk meg, hogy... Hát ezzel még az meg. És minden halál után kezdheted a rész legelejéről. A pokol faszára elkívántam már ezt a pályát. Ami ezek után még ránk vár, az ismét egy raktáros kikötős pálya mesterlövészekkel, immár páncélos ellenfelek ellen nem működő speckó képességgel, zseblámpás lövöldével, minek ide sniper puska, amikor a pisztoly pontosabb. Megtudjuk végül, hogyan éltük túl azt, amikor csapdába csaltak, és végül miért is kell múmiának öltöznünk, és itt lenne valahol egy főellenfél harc, de én ennél a résznél már végérvényesen feladtam az egészet. Tudom, hogy a vége előtt, de nem volt már több idegem egy újabb unfair bullshit részhez. A játék egyébként ebben a formájában 5 nagyobb pályát tartalmaz, amit láthatátok, vannak jobb pillanatai, de összességében egy relatíve nehéz, sokszor kínszenvedős, kiidegelő valami.
A sztoriban lenne potenciál, de valahogy sosem éreztem azt, hogy a fősük egy igazi bedesz valaki, sebezhető, túl sok ezt a dologra nem képes. Ebben a játékban jobban örültem volna egy bullet time-nak, akkor is, ha azt már unásig láttuk, ugyanis néhány helyzetben többet használt volna, mint ez a hitmenes gyors tüzelés. Amúgy kíváncsi vagyok, milyen lett volna a játék, ha elérték volna az 50 000-es álomhatárt Kickstarteren, de ez a független játékfejlesztés rideg valósága, főleg ha nem európai vagy amerikai projektről van szó. Nem tudom, az 50 000 dolláros cél mennyire reális egy ilyen játék esetében, de mint mondtam, potenciál lett volna benne, és mivel ez lassan 10 éve történt, szerintem kár volt teljesen felhagyni a projekttel. Az elmúlt 10 év alatt szerintem apránként lehetett volna finomítgatni a játékon, mert ha egy valami nagyon ráfér erre, akkor ez egy alapos finom hangolás. Ez itt a Buzzman, azaz Survivor, aki nevéhez méltóan túlél egy helikopterrel való zuhanást. Remélem már elsőre kitaláltátok, hogy ez is Unreal 4-es motorral készült. Az ellenfeleket eltalálva egy elég bizarr fénykavalkád jelenik meg feedbackként, ugyanúgy, ahogy az ellenfelek maguk is csak úgy megjelennek random a pályán. Az újratöltés animáció is felettébb egyedi, ez van a géppuskánál és ennél a batár, szerintem shotgun-szerű puskánál is. A dzsungelben rövidesen megjelennek a green skin ruhás és beige színű katonák is, tiszta Army Man. Az, hogy a játék meglehetősen kihívó, még önmagában nem is lenne baj, viszont a bekapott találatoknál rázkódik a kép, meg ez a vakító villanás lesz folyamatosan, és hát nem kifejezetten éreztem magam jól játék közben, úgyhogy szerintem hagyjuk is ezt a játékot, jobban jártok ti is, meg én is. Nézzük meg inkább a The Dark Madness-t, ami egy külsőre Mass Effect-nek tűnő, de valójában inkább Crysis TPS. Ebben a játékban van mindenből egy kicsi, TPS rész ismét elég vérszegény hangú fegyverekkel, fedezékrendszer és különböző képességek, mint például bullet time vagy láthatatlanság. A képességek használatához szükség van erre a kék színű töltésre, és akármit is használunk, elég hamar elfogy a cucc. Egy-két hely kivételével persze nem kötelező ezeket használni, néha megvadult ajtóknál kell a bullet time, vagy adott helyeken láthatatlanul kell eljutnunk A-ból B-be. Az ellenfelek random képesek meglepetéseket okozni és hirtelen leszívni a HP-nkat, az is regenerálódik Far Cry módra, de nem érdemes elfelejteni, hogy a fedezékeket lehet és kell is használni. Fura és eleinte félrevezető volt, hogy a katonák halálukkor lángra kapnak, de ez nem sebez minket persze. A helyszíneket illetően a sima űrbázisos helyszín mellett van például egy egész korrektül kinéző börtönös rész, aminek a végén egy zombi mutánssal kell végezni, ez mondjuk elég Dead Space-es feelinget ad. Néha vannak logikai feladványok is, például itt ezt a jegescsövet kell szétlőni, aztán járkáltam fel alá fél órán keresztül, hogy mi a következő lépés. Végül kiderült, hogy nem a szomszédos tüzes cuccot kell aktiválni, hanem előbb ezt a kis pörgő valamit kilőni, az életben nem gondoltam volna erre. Aztán bejönnek a képbe ezek a kis alien dögök is, majd egy igen ötletes szakasz jön. Itt egyfajta planetáriumban vagyunk, ahol a körülöttünk lévő bolygókba lehet bejutni, ahol az adott bolygó egyfajta zanzásított változatába kerülünk. Tök jó, hogy a Saturnus gyűrűi felett sétálatunk, vagy itt a jeges Uranus, Neptunus, vagy a már kolonizált Mars felszíne is. Ez egy tényleg fasza és ötletes rész. Ezután jön egy főellenfél harc, ami eleinte nehézkesnek tűnt, még eszembe nem jutott, hogy vannak amúgy gránátok is nálam. Innentől egy helyben tartani a pajzsos komát elég egyszerű volt, és ha a gránátok nem bagoltak be és nem akadtak be a levegőben előttem, akkor sikerült is legyőzzem a dögöt. Aztán jött egy hosszabb átvezető, és nem tudom, hogy ennyi lenne az egész játék, vagy van-e még tovább, ugyanis van egy briefing, meg egy rakétát is kilőnek, de ezután mindig visszadobott a menübe. Nem tudom, azért furcsálom, mert bullet time-on és láthatatlanságon kívül van még két képesség a HUD-on, egy pajzs, meg egy gondolom teleportálás, és ezeket eddig nem lehetett vagy kellett használni. Nem tudom mi a helyzet, de mint mondtam a játéknál, amit mindig véget ért, szóval úgy néz ki be kell érjem ennyivel. A Dark Madness nem volt egy borzalmas játék, és ha bár a legtöbb ötlet lopott, relatíve okés a megvalósítás. Igazából minden működik, és őszintén remélem, hogy nem ilyen rövid maga a játék, és csak nálam volt valami gebasz.
A Capsule Man története ezzel a kisráccal kezdődik, aki kezdő streamerként rángatózik a monitor előtt, majd miután a szülei 80-nal kitolatnak a kapun, örömmel vesz észre, hogy pont jókor ütött be a varázsgomba, úgyhogy előbb fel, majd később kihívja a félig Hóddá, félig pedig Molnár Krisztiánná alakult Patuskát egy hógolyócsatára. Patuska élő Gatling ágyúként szórja a havat főhősünkre, majd az ütközet után Patuska jóízűen megeszi a maradék muníciót, a testileg megtört főhősünknél pedig csúcspontjára ért a trip, úgyhogy a megkelekbe öltött Zacher Gáborhoz kerül. A rendelőben POV-ben láthatjuk a még mindig hógolyóból falatozó Patuskát, illetve a Doki folyamatosan elcseszett quicktime eventjét. Ezután a Doki dühében felrúg egy széket, majd heroint injektál főhősünk heréibe, vagy valami hasonló, mondom, nem tudok perzsául. A lényeg, hogy a beinjektált gyógyszer itt páncélos kiborgok képében valósul meg, akik a kisrác szervezetében fogják géppuskával írtani a gonosz baktériumokat. Igen. A bacik kezdésként egy vérrögről célozva kilövik hőseink helikopterét, tök aranyos, hogy a marslakócskák kinézetű baktériumok fejéről leesik a katonai sisak. Ez a cingár robot az egyik főhős, lehet a másikat is választani, és elég hamar mellette tettem le a voksomat, mert hát imádom a minigánokat. Na most ez egy kicsit csalódás volt, mert a Böszme kollega ugyanazokat a fegyvereket kapja, mint a cingár, de most már mindegy, nem akartam harmadjára is újra kezdeni. Maga a játék egy sima alap TPS, a társunknak is lehet alapparancsokat adni, és ha nem rohanunk nagyon előre, akkor még követni is képes lesz minket. A gyalogos bacik és lőállások mellett nagyon hamar elérünk a gázmaszkos fejű valamikhez, amik ellenfeleket spónolnak be. Ezeknek két fajtájuk van, az egyiket lehet direkt sebezni, a másikat pedig nem. Én mindkettőt rohadtul utáltam, ugyanis a direkt sebzéset iszonyat hosszú percekig kell lőni, míg kimúlik, a másikat pedig csak úgy tudjuk sebezni, ha beszpónolt ellenfeleket lelőjük. Ugyan az alapgéppuskához lesz sokszor több ezer lőszerünk, de ilyenkor a játékmenet totálisan leül. Ha a kollégát beküldjük a spawner elé, akkor gyakorlatilag semmit sem kell csinálnunk, ugyanis ő halhatatlan és végtelen lőszere van. Azzal sem lesz jobb a helyzet, ha két ilyen spawner van, és az egyiket tűz alatt tartja egy baráti lőállás, és nekünk csak a másikat kell sniper puskával lövegetni, és hát ezek a spawnerek nagyon-nagyon-nagyon sűrűn előfordulnak. Apropó fegyverek, a sima géppuska mellett kapunk egy 3 lövetű pisztolyt, ami kicsit többet sebez már, ezen felül lesz még egy iszonyat lomha shotgununk és egy triplát lövő sniper puskánk is, de mindegyik túlságosan lassú. Ha például a sima géppuskának nem 30, hanem 100-as tára lenne, mert hogy a realizmus szerintem itt totál mindegy, már jobb lenne az egész. A fejlesztők ezt a játékmenetet akarták feldobni lőtornyos részekkel, amelyek eleinte mókásnak hangzanak, de ez is rövidesen ugyanabban monoton lövöldözésbe torkolik, mint a sima lövölde. Sőt, esetenként többre megyünk, ha a lőtornyot békén hagyva simán csak shotgunnal lőjük szét a helikoptereket, ugyanis itt kilométerekre is ugyanúgy pontos és hatásos a shotgun is. Egy fokkal élvezetesebb ez a járműves rész, ahol folyamatosan betermő robbanó golyókat kell szétlőni, avagy kerülgetni, meg ezzel az öröklőszerű gyorságyúval örömlövöldözni. Van még pár ügyességi rész is, például ez a ventilátoros, ahol MDK-szerűen céltáblákat kell eltalálni a továbbjutáshoz, vagy például ez a gyomros rész, ahol egészben lenyelt raviolik és hamburgerek között kell ugrálva elkerülni a halálos gyomorsavat. Az ellenfelek terén a végére eléggé elborul a játék, ugyanis bejönnek a képbe az égőfejű cigizgető gyíkszerű lények, és nem készült róluk felvétel, de higgyétek el, hogy vannak baktérium rabbik is. Főellenfeleket illetően az elsőt még sikerült elintéznem, ez egy óriásra nőtt cigiző baktérium volt. Nos, a játék javára legyen írva, hogy nem ennyi a játék, mint ahogy azt vártam, viszont a továbbhaladásomat ellehetetlenítette a mentési rendszer, ami menthetetlenül fos, és erre túl későn jöttem rá. Az van ugyanis, hogy nincs automata mentés, és mivel a játék során viccen kívül egyszer sem haltam még meg, egyedül a főellenfélnél mentettem egyet, majd 2 óra játék után szünetet tartottam, és újra próbálva a dolgot, egyedül ez a mentésem volt, és ezt betöltve T-pózban ragadt főhős üdvözölt, mindenféle fegyver nélkül, és másodperceken belül kifagyott. Ez kapitális szemtelenség, és már azért sem fogom újra végigvinni ezt a 2 órát, főleg úgy, hogy mint mondtam, a játék alapból eléggé monoton, és minden egyes ellenfélbeteremtős résznél tökig húzott kézifékkel áll meg a tempó. Megint csak egy elbaltázott dolog ez, mert a koncepcióban volt potenciál, 2 különböző játékstílusú karakter esetén például garantált lett volna egy újbóli végigjátszás, de ez leszámítva egy nagyon fapados játék lett ebből. Azt sajnálom, hogy az elszoródott mentés miatt nem tudom nektek megmutatni a baktérium rabbit, úgyhogy aki erre kíváncsi, az kénytelen lesz saját maga elvinni a játékot odáig. Amit most láttok, az a Shekarchi Sayare, azaz Planets Hunter, amit leginkább a Giant Citizen Kabutohoz tudnék hasonlítani. A játék a Neo Axis motort használja, ha még emlékeztek, ugyanez futott a Gulman HD alatt.
Lássuk, mi hozható ki ebből hozzáértő fejlesztők által. Nos, ez a főhősünk, kék bőr, lila gombafej, elbizonytalanító ugráshang. A helybéli lakosokkal elbeszélgethetünk, és igazából itt a perzsa nyelv elmenne egy alien halandzsának is, totálisan passzol hozzájuk szerintem. من مدت هاست به دنبال گوی بارزش هستم. میتونم باهاش به مردم کمک کنم. Ebben a bizarr világban első ellenfeleink különböző agresszív virágok és bokaharapó vérebek hangját utánzó guruló gömböcök lesznek. Ez utóbbiakat az egyik fegyverünkkel felkaphatjuk és gránátként használhatjuk, tök jó. Közelharci támadásunk is elég egyedi, az alkarunkra kötözött gülüszemű kígyó meglepően hatékony. Van térképünk is, ami mindig jelzi a következő tennivalónkat, ami lehet alap platformos rész vagy kapcsolókeresgélés is. Menteni csak adott helyeken tudunk, ami eleinte még nem is annyira zavaró. Van, hogy kapcsolókat kell szétlőnünk, vagy aktiválnunk a másodlagos tüzeléssel, vagy épp robbanó bogáncsokat kell felgyújtani, égő hordókat ugyanígy eloltani. Ezeket gondolom elmondja főhősünk, csak hát továbbra sem értek egy szót sem ebből, de igazából ha elakadtam, végigpróbáltam minden lehetséges fegyvert és funkciót, és végül csak sikerült tovább jutnom. A sima pisztolyunk másodlagos tüzelése egy elektronyos nyaláb, a második pisztollyal adott dolgokat lehet felkapni és arrébb dobni, később kapunk egy gránátvetőt lángszóró funkcióval, illetve egy shotgunt is a végére. Az új fegyvereket és tárgyakat mindig ezekből a futurisztikus hordókból szerezhetjük meg. Az első tárgyat az úgymond börtönben találjuk meg, ahol főleg zöld koboldok jönnek ellenünk, és a helyi Gandalfot kell kiszabadítani. Mindenről van egyébként leírás, de a már említett okok miatt ez nekem nem segített sokat. Eleinte azt hittem, hogy ez a cucc egy statikus védőpajzs, de hát ugyanúgy eltaláltak, mikor benne álltam. Aztán később derült ki, hogy ez egy teleport gömb. A G-vel lerakjuk a gömböt, és később az F-fel oda tudunk teleportálni. Ez egy tök fasza ötlet, később itt, ahol két gombot kell gyors egymás utánban megnyomni, vagy ezeknél a platformos részeknél kötelező is használni, viszont nagyon pontosan kell lerakni ezeket, ugyanis elég sokszor a platform alá klippelünk, és ilyenkor kezdhetjük a korábbi checkpointról újra. A játék második felében szemétkupacokat kell felrobbantani a bogáncsokkal, illetve ezekkel a bogyókkal, csak előbb ezeket a lángszóróval fel kell hevíteni. Ekkor tehát kapjuk meg a jetpacket, ami ugyan jóval fapadosabb a Giantsben látotthoz képest, de a funkcióját végül is ellátja. A játék utolsó szakaszában sivataglakókat és robot ifriteket kell lelőnünk, láva felett átugrálni, a fő ellenfél pedig ez a kutyaszerű lény, akit nem tudom pontosan hogyan kell legyőzni, ezekkel a pajzsokkal kell valamit machinálni, és amikor zöld lesz a pajzsa, akkor lehet sebezni. Meglepően hamar beadja a kulcsot egyébként, és ugyanilyen hamar véget is ér a játék sajnos. Ezt a szokásosnál is jobban sajnáltam, mert a fejlesztőknek sikerült egy tényleg egyedi és mókás világot alkotniuk, mind vizuális téren, mind pedig a hangokat illetően, például a játék zenéje iszonyat aranyos és hangulatos. Szóval akiknek tetszett a Giants, annak merem ajánlani a Planets Huntert is, és belegondolva emberek, ezt is ki lehet hozni abból a motorból, amivel a játéknak csúfolt Gulman HD-t próbálták összerakni. Első ránézésre az Arash the Slingshotter úgy tűnik, mint egyfajta iráni féből lenne, de jaj, ebben is benne van a hadsereg, emiatt ég a falu, és hát... Nem, ne haragudjatok, ez sem, nem. Az előbb látott játék egy fokkal felnőttebb, de még mindig tínédzser változata, Bardia, ami elsőre elég komplexnek tűnik, de kapunk egy elég részletes tutorial pályát. Röviden annyi a lényeg, hogy Bardiával a falujából elindulva kell pályákon különböző feladatokat teljesítenünk, harcolni, de ügyességi részek is vannak. Közelharcügyileg van egy kardpajzs kombónk, ez nincs túl bonyolítva, van egyféle ütéssorozat, amit bevihetünk, de fura módon az ellenfél is legtöbbször akkor támad, mikor mi. A pajzsos védekezés pedig megtévesztő, mert hiába védjük ki az ütéseket, a hit indicator továbbra is megjelenik. Ha körbevennének, akkor pedig van ez a speciális támadás, amikor is valaki nyilakkal szórja meg a területet. Nekünk is van íjunk, persze, amivel érthetetlen módon lassabban haladunk, mint bármi mással. Relatíve könnyű vele célozni, bár van, amikor valamiért bebagolt minden lövés. Van még parittyánk is, ami ellenfelek ellen annyit ér, mint egy szúnyogcsíp, és viszont ezzel tudunk edényeket és más környezeti tárgyakat meglőni.
Előbbieket azért érdemes rombolni, mert ebből is kapunk sárga színű pontokat, amikből majd fejlődni tudunk. A stamina rendszerről is érdemes beszélni, ez minden ütésnél, kifeszítésnél, paritja pörgetésénél, vetődésnél fogy, sprintelésnél hála Istennek nem. Kicsit ironikus, hogy kifulladva úgymond körbe-körbe kell sprintelni az ellenfeleket, amíg vissza nem töltődik a staminánk. Az életerőt, páncélt és lőszert adott helyeken tölthetjük újra, végtelenszer, de egy minimális cooldownt ki kell várni. Persze így akár harc közben többször is feltölthetjük életerőnket. Az ellenfelek tekintetében már nem annyira remekel a játék, van párfajta katona, teljesen ugyanolyan támadásokkal, csak a kinézetük más. A legkeményebb arcok ezek a pajzsal rendelkezők, akik mindig egy utat zárnak el. Nem azért kemények, mert nehéz legyőzni őket, hanem az a vakmerő tekintet, hogy rezzenéssel, arccal türelmesen végigvárják, míg tőlük 1,5 méterre becélozzuk és fejbe lőjük őket 3-szor egymás után. Ügyességi részeket tekintve pár kapcsoló és tárgykeresgélés leszámítva ez az egyensúlyozós rész van csak, ahol meglepő módon nem konkrétan egyensúlyozni kell, hanem csak úgy fordulni, hogy mindig a lécen legyen a lábunk. A pályákon ezen felül vannak gyűjthető kártyák, illetve a szarkofágokat kinyitva kincsekhez juthatunk, ezeket kinyitni ezzel a forgatós puzzle-vel lehet, elég felhasználóbarát, hogy a megfelelő pozíciót mindig hanggal jelzi a játék. A felszedett sárga pontokat az alkalmanként feltűnő boltoknál lehet elkölteni különböző fejlesztésekre, az összes megszokott dolog itt van, leginkább a kardot, íjat, staminát és életerőt érdemes fejleszteni, stamina nélkül egy-két későbbi rész meglehetősen nehéz lenne. A feladatok között sokszor van olyan, hogy időlimit alatt kell megmenteni embereket a katonáktól, jelzőtüzeket meggyújtani, embereket kiszabadítani a börtönből, tűzoltós meg védekezős részek is vannak, illetve a vége felé katapultos lövöldözés is. Ez kicsit fura, mert a jobb gombot folyamatosan nyomogatni kell a célkereszt miatt, de végül is teljesíthető. Fő-ellenfél-harcból 2 is van, sajnos mindkétszer ezt a rumcájszot kell elverni. Próbálgattam ezt egy ideig, igazából nem sok taktika van benne, valamikor eltalálható, valamikor nem, és hiába van itt életerőtöltés meg páncél, emberünk teleportálni is tud, és a második fázisban ijászok is lövöldözni fognak ránk, úgyhogy én ezt tisztelettel skippeltem. A játékban amúgy is mindösszesen 5 pálya van, de ezek közepesen hosszúak és igazából egész hangulatos mind. A főmenüben a felvett kártyalapok különböző konceptrajzokat és fotókat nyitnak meg, az összegyűjtött kincsekről pedig rövid leírást is olvashatunk, mára tudunk farsiul. Összességében a Bardia nekem bejött. Mint mondtam, nem túl hosszú maga a játék, de ismét egy korrekt módon összerakott dolog, minden működik. A harcot magát szokni kell, és különösebben nem is túl élvezetes, de ezt leszámítva a környezet és az irányítás fasza, egy 4-5 órán keresztül el lehet lenni vele. Nos igen, ez a Quest for Persia Lotfali Khan Zand, és a cím nem véletlenül egyezik meg a korábban látott End of Innocence alcímű játékkal, ez a sorozat második része. Igen, teljesen más kor és játékstílus, mert miért is ne? A főhősünk ez a Lotfali srác, akivel először is egy nagyon bizarr kameranézetben kell kaszabolni a támadó ellenfeleket. A mozgáskultúra elég érdekes, a sima kardozás az alapkardunkkal mondjuk úgy kevésbé hatásos, egy bevitt kombó esetén is 2-3-szor még fel kell az ellenfél. Ezt ellensúlyozandó felvetjük az ellenfelek fegyverét, ami erősebb, de csak 8-szor üthetünk velük, és ez ütés, nem pedig találatot jelent. Emellett felvettünk puskát is fix 2 lőszerrel és elég nyomorult irányítással. Mindezek ellenére a csaták úgy néznek ki, hogy a semmiből teremnek be ellenfelek, hatalmas káosz ez mindig, és annak ellenére, hogy akár hátulról érkező csapásokat is simán kivédünk, elég könnyű meghalni. Na de az első főellenfél is érdekes, a helyszínen van konkrétan végtelen mennyiségű puska, és ha sikerül az ivós animációját beakasztani, akkor kb. Egy gyerekjáték legyőzni, jól bírja a lövéseket minden esetre. A tőle elvett dupla pengés fegyver viszont végre hatékony és 3-4 találat instant killt eredményez. Erre a fejlesztők is rájöttek, ugyanis a pálya felénél random elvették tőlünk ezt a fegyvert. A játék sava borsa lenne ez a közelharc, ezért kapunk néha ilyen videós segítséget a kombókat illetően. Ezeket a kombókat amúgy alapból tudjuk, ez csak egy ilyen jelzésértékű valami, hogy így kell bevinni őket, viszont minden annyira késleltetett, a legkevésbé sem folyékony, szóval igazi szenvedés itt előre haladni. Az életerő ugyan lassan újra töltődik, és vannak elvétve medikitek is, de ez minden csak nem élvezetes. A Quest for Persia trilógia utolsó része a Nader's Blade, ami egy iszonyat látványos intróval indít.
Az igen, ebben mindent beleadtak, nézzük a játék mennyire lesz bedesz. Az intro annyira tetszett a fejlesztőknek is, hogy új játék indításakor ismét végig kell nézzük, és újfent nem tudjuk elnyomni. Immár egy fokkal élvezhetőbb kameranézetet kapunk, és a fősünk támadása is vadabbak, az egész kicsit folyékonyabb. Immár a földön fekvő ellenfeleket ki is végezhetjük, és mindegyikből színes gömbök jönnek ki, amelyek életerőt, meg még 3 akármit töltenek fel, nem jöttem rá sajnos, hogy pontosan mit. Az első pálya után több meglepetés is ért. Egyrészt az átvezetőben mit keres itt az első rész főhőse? És a második pályán miért más a karakter? Nos emberek, állítólag igazából ez a piros ruhás forma a címszereplő Nader, akinek ismét teljesen más és mondjuk még látványosabb kombói vannak, de azért ő sem hallatatlan, főleg mert a játék előszeretettel dobál ránk 7-8 ellenfelet is. A következő pálya, mint kiderült, egy veszőfutás, ugyanis ha leállsz harcolni, akkor előbb-utóbb jön ez a rész, hogy így lelőnek, majd ezután jön az első főellenfél harc, ahol a nagy darab komát valahogy a védekezős ellentámadós technikával kéne leölni, amiről a játék semmiféle infót nem ad, gyere rám magadtól ugyebár. Mellette idővel lesznek sima ellenfelek is, úgyhogy halálközeli állapotban jobb hiány körbe-körbe szaladgáltam, míg vissza nem töltődött a HP-m. Még egy fél pályát bírtam ki ebből a játékból, de miután az is javarészt abból állt, hogy körbe-körbe rohangálok, én végleg feladtam. A 3 rész közül ez a legjobb eddig, egy korrekt kis hack and slash lehetne belőle, viszont hiába a látványos támadások, meg az elvileg többféle karakter, ha maga a csata megint csak szenvedés és menekülés. Bizonyítékkép, hogy ezt a műfajt lehet faszán is csinálni, itt láthatok egy iráni játék trilógiát, ami egyelőre még csak duológia, és ami annyira fasza, hogy erről majd egy külön videóban fogok beszélni. A harmadik rész állítólag hamarosan elkészül, és ezután nem sokkal megpályáznak egy Steamre való felkerülést is, méghozzá angol szinkronnal együtt, ami feltétlenül szükséges, ugyanis rengeteg átvezető van bennük. Címet nem mondok, egyenlőre ízelítőnek álljon itt ez a kis összeállítás. Emberek, ez a játék, amit most láttok, az iráni játékipar legfontosabb mérföldköve. A 2010-ben megjelent Garshasp The Monster Slayer az első iráni fejlesztésű játék, ami úgy igazán népszerű lett hazájában, illetve az első, amelyik a nyugatot is elérte. Ez volt Irán egyik legbrutálisabb büdzséjű játéka, a kiegészítőivel együtt közel $500 millió költségvetéssel készült, nézzük hát milyen is maga a játék. A főhős Garshasp a perzsa mitológiában szereplő sárkány és egyéb szörnyvadász, akit piknik közben megzavarnak a kis goblinszerű lények, és az azt jelenti, hogy balhé van a városban. A testvérünk párbajozik a Hitasp nevű gonosz mágussal, és nem is ússza meg élve a dolgot. Itt kapcsolódunk be Garshasp bosszú hadjáratába. Ez a Hitasp elég kemény fickónak néz ki, mondjuk keménynek is kell lennie annak, aki egy ilyen tekintettel szembeszáll. A játék, mint kitalálhattátok, nagyban hasonlít a Prince of Persia vagy kis túlzással a God of War féle platformer hack and slash hibridekre.
Az ugrálós platformer részek nincsenek túl bonyolítva, lehet kapaszkodva közlekedni, vagy akár előre ugrándozva is, hatalmas pengéket kell kerülgetni. Ezúttal semmiféle falonfutás vagy időlassítást nem kapunk, de alapból tudunk duplán ugrani, és a Prince of Persia mintájára karokat eltolva tudunk kapcsolókat aktiválni vagy ajtókat kinyitni. Elég flegma, hogy egyes kapcsolókat a lábával tol el Garshasp. Az elmaradhatatlan erdős részen mindenféle tüskés csapdát és lengedező tuskókat kell elkerülnünk, de van még egy ilyen tutajos rész is, ahol mozgásban kell maradni, különben elsüllyedünk. A talán legegyedibb ügyességi rész az a falon lecsúszós, ahol percekig ereszkedünk lefelé, elkerülve kiszögelléseket és gyengébb falrészeket. A leglátványosabb ezek közül az, amikor egy óriási fatörzsén kúszunk lefelé. A kameranézetek pár kivételtől eltekintve sosem zavaróak, nagyjából mindig be lehet lőni a megfelelő irányt és szöget az ugrásokhoz. Nem értem, hogy az értékelésekben miért szítták annyira a kezelést, nekem semmi gondom nem volt vele kb. A másik és szerintem hangsúlyosabb része az a harcolás. Ez sem bonyolult, az alapkombonkon kívül még 2 erősebbet tudunk megtanulni, illetve vannak védekezésből indított speckó támadások is. Az alapkardunk mellé a játék utolsó szakaszában szerezhetünk egy hatalmas buzogányt, ami nem más, mint egy kővé változtatott sárkány koponyája és gerincének egy része. Wow! Az alapvető különbség persze az, hogy a kard jóval gyorsabb, viszont a buzogány területre hat és felfejlesztően nevetségesen nagy sebzést képes bevinni. A fegyverekkel való szintlépéshez a vörös színű XP gömböket kell gyűjteni, ezeket az ellenfelek leölésével, egyes tereptárgyak szétverésével, illetve a piros XP gömbök úgymond kinyitásával tudjuk gyűjteni. Ha elértük a szintet, akkor kapunk új támadásokat, illetve egy ízben a nettó sebzésük is megnő, összvisz kardottán 3-szor, a buzogány pedig 2-szer upgrade-elhetjük csak, az a helyzet, hogy utóbbit tényleg elég későn kapjuk meg, de a rendszert ki lehet játszani, hiszen az XP-t csak ahhoz a fegyverhez kapjuk, amivel megöltük az ellenfeleket, szóval a karddal legyengített, de a buzogánnyal a kézben kivégzett ellenfelek után ez utóbbi kapja az XP-t. God of War-osan az ikonnal jelzett ellenfeleket ki lehet vonni a forgalomból, ezt általában egy látványos mozdulattal oldja meg a főhős, de vannak nagyobb ellenfelek, akikhez már quicktime event is társul. A gond ezzel csak annyi, hogy van kb. 5 féle különböző ellenfélfajta, illetve ezek különböző színű vagy másképp dekorált változata, de az adott típusok ugyanazzal a kivégzéssel múlnak ki, ami nagyon rövid időn belül elég monotonná teszi a küzdelmeket. Például tök mókás a pajzsos koboldokat fejbe vágni, de mikor ugyanazt az animációt látod egymás után 7-szer, az már kevésbé izgalmas. Vannak kisebb főellenfelek is, mint például már sokszor látott óriási Behemoth, akit röhelyesen könnyű legyőzni, ugyanis Garshasp még ennek a meláknak az irdatlan csapásait is csípőből kivédi. A másik főellenfél már félelmetesebb, ez a mocsári cápaszerű valami, esküszöm anna a Power Rangerseknek volt egy hasonló ellenfelük. A mindenható blokkolás miatt őt sem túl nehéz legyőzni, normál fokozaton úgy a játék úgy unblock elég könnyű, a HP töltő kék gömbök elég sűrűn előfordulnak, a mentési pontként szolgáló tüskés valamik szintén, ráadásul ha egy picit is figyelmesen játszunk, úgymond titkos helyeken találhatunk XP gömböket, vagy ezeket a kék magokat, amelyekből 4-et felszedben növelhetjük a max életerőnket. A fő ellenfelünk ugyebár Hitas lesz, akinek a 2 support golyóját ha szétvered, akkor többet már nem tud gyógyulni. Ekkorra már ugyan kisebb seregnyi ellenfél terembe mellé, de ilyenkor jön jól a feltuningolt buzogány, ami brutálisan ledarál mindenkit. A Garshasp grafikailag nem egy túlságosan szép valami, de kétségtelenül vannak pillanatai, az erőd vagy a hegyvidékes részek elég kietlenek és unalmasak, de például a városi rész, a mocsár vagy az erdő egész hangulatos lett. A főhős fejszerkezete egyszerre borzalmas és félelmetes, de az animációk legalább relatíve ütősek, akkor is a 30-adjára megnézve már több, mint meguntuk őket. A hangokkal különösebb kifogásolni valóm nem volt, egy Prince of Persiában sem volt kevésbé ismétlődő az egész, viszont a zene meglepően korrekt lett, és a történetet narráló angol nyelvű bácsi hangja is passzol az egészhez. Félmilliós büdzsé ide vagy oda, önmagukhoz képest és 2010-hez képest is nagyjából rendben van a játék. Az egyetlen dolog, amit nem tudok megbocsájtani, főleg a költségvetés ismeretében, és tudom, hogy ebben a videóban már 51-ére halljátok ezt, de megint a játék hosszával van a legnagyobb gond. A mostani végigjátszásnál minden halállal és újrapróbálással együtt kis hiány 2 óra alatt végeztem. Ha legelőször játszol vele, akkor is maximum 4 óra alatt megvan, ez egy kiegészítőnél még rendben is lenne, de hát ez az alapjáték. Na de ha már így szóba jött...
A Temple of the Dragon a Garshasp kiegészítője nem sokkal az alapjáték után jelent meg. Az elején a mindig mérges Garshasp veri a bokrokat, miközben testvére panaszkodik neki. Oké, ezek szerint akkor ez az első játék előzménye. Abban nem volt szinkron, itt már van, és bár ne lenne igazából. We've been searching this forest for days. I'm tired. Father said we'd find his manuscripts. Ethelred said we may, and it's not important if we don't find it. I'm sure we're going the right way. Szerencsére a sztorit mesélő bácsi szintén itt van még, őt hallhatjuk az elszóról megtalált naplóbejegyzések felvételekor. Amúgy az erdőben a címszereplő sárkány templomát keressük, azon belül is az első részben is fontos szerepet kapó buzogányt, nem a sárkányos, hanem ez az aranyozott. Mind a platform, mind a harcolós részeket tekintve szinte semmi nem változott, van egy új sámán ellenfél, illetve a főgonosz más ezúttal, mégpedig ez a szebb napokat is látott Shrek utánzat. Mindezek ellenére a játék kiegészítőhez mérten jóval nehezebb, mint az alapjáték. A platformos részeknél kezdődik minden ezekkel a szájba vágott tüskékkel, ezeket rengetegszer fogjuk látni. Bennük az a jó, hogy instant halált okoznak, legtöbbször kis türelemmel el lehet kerülni őket, na de a fő ellenfél harcba beletenni azért már egy kicsit túlzás. Nem érted meg, tele van minden tüskével! Tele van minden tüskével! Tele van minden tüskével! A másik, amit imádtam, az ez a központi forgatható platform. Az rendben van, hogy az oszlopok letört részénél tudjuk csak forgatni ezt, de ebből a szerencsétlen kameranézetből elég nehéz belőni a pálya mélységét, úgyhogy oda-vissza kell rohangálni, nézegetni, hogy na most elfér talán, vagy jó helyen van a platform. Igazi szenvedős baromság. A harcot tekintve van egy fasz a rész, amikor ezt a katapultot kell kezelni, ez tényleg bedesz, hogy továbbra is a lábával indítja útjára a lövedéket, de ezt leszámítva a legtöbb küzdelem jóval nehezebb, akkor is, ha elég hamar megkapunk minden támadást a kardhoz, mert ezúttal csak kardunk lesz, más fegyvert nem kapunk. Itt is van dzsungeles rész, de a címhez lojális módon a templom környékét sosem hagyjuk el nagyon, és azt fogjuk végül is teljesen bejárni. Ha hiszitek, hanem ezt a játékot az előző részén is hamarabb végig lehet vinni, nem hazudok, ezúttal én 1 óra alatt végeztem vele, ez még kiegészítőnek is karcsú, a két játékban összesen nincs 6 óra játékidő, így hát ezekért 2 teljes árat elkérni több, mint túlzás szerintem. Összességében nem annyira borzalmas a Garshasp, mint ahogy ezt a nemzetközi sajtó lehúzta annó, de tény, hogy a nyugati nagyágyúk mellett nem nagyon rúg labdába. Végtére is nem több egy igen lightos Prince of Persia klónnál. Ennek ellenére én örülök, hogy elkészült a játék, legalábbis az első része mindenképp kuriózum lett, és mint mondtam, az irániak számára ez egy nagyon fontos esemény volt, ha máshol nem, náluk legalább tényleg sikeres lett a játék. Egy konkrét második rész is tervben volt természetesen, de ez különféle jogi ellenkezések miatt és finanszírozás hiány sosem készült el. Na jöjjön még pár egyéb kategóriájú játék, a Fárs jelentése szőnyeg, és ezt a Unity-s puzzle játékot Madi Barami készítette az édesanyjának címezve, aki fiatalkorában szőnyegkészítő volt. Ez egy ránézésre pofon egyszerű játék, ezt a szép perzsa szőnyeget kell a célmezőig elgurítani, tudunk fordulni vele, illetve az egyik irányban szépen legöngyölődik. A rózsaszín mezőkre megfelelően ráállva tudjuk a többi mezőt is forgatni, a szürke mezőket nem lehet mozgatni, a zöldeket pedig csak egyszer tudjuk elforgatni. Nagyjából ennyi a játékmechanika, de ne higgyétek azt, hogy a játék könnyű lenne. A 7.-8. pálya környékétől nagyon bedurvul a nehézség, kemény 10 perceket töltöttem el, míg tovább tudtam haladni. A játék zenéje elképesztően jó kis chill perzsa instrumentál. A legjobb, hogy a játék egy helyen ingyenesen elérhető, úgyhogy aki szereti az egyedi puzzle játékokat, az mindenképp próbálja ki. Nincs még egy játék, ahol konkrétan egy szőnyeget kéne irányítani. A másik puzzle játék a Steamen is elérhető The Sojourn, ami szintén elképesztően fasza. A legelején ezt a fényspermát kell követni, és hosszú percekig fogalma nincs a játékosnak, hogy végül is mi a jóisten történik, vagy mit is kellene csinálni.
Amennyit én értek belőle az az, hogy szimbolikusan végigkövethetjük az emberi élet vonalát a születéstől elkezdve, aztán nem sokára jönnek a konkrét puzzle pályák, amik a szemünk előtt épülnek fel. A kék lángokba belépve átkerülünk az úgymond sötét világba, itt alapból nem elérhető hidakat használhatunk például, és ebben a módban tudjuk aktiválni ezeket a szobrokat, azaz helyet cserélni velük. A dolog csattan olyan, hogy sötét módban csak meghatározott számú lépést tehetünk meg, úgyhogy ezt kell kilogikázni és kijátszani, hogy eljussunk a célba. Aztán bonyolódik a dolog, hogy lezárt kapukat tudunk kinyitni, ha erre a helyre rakjuk úgymond a szobrot. Vannak még hárfák, amiket a sötét módban aktiválunk, akkor pár másodpercig járhatóvá tesznek adott hidakat, aztán lesz még szoborklónozó is, és végül eljutunk erre a gyönyörűen kinéző helyre is, ahol mehetünk tovább a sztorival, vagy különböző challenge-eket teljesíthetünk. A továbbiakban lesz olyan, hogy a szobrokat vagy a hárfákat már mi magunk tudjuk egy relikviával aktiválni, és így sötét módon kívül is használni őket. A challenge-eknél pedig az alapfeladatunk teljesítése után még maradhatunk, hogy a nehezebben elérhető bónusztekercset megszerezzük. Marha érdekes játék ez a Soldier, nekem nagyon bejött. Grafikailag elképesztően stílusos, könnyű irányítani, de ismételjetek figyelmeztetve, hogy maga a játék nem könnyű. Pontosabban könnyű megtanulni, de elég rendesen agyalni kell a továbbjutáson. Steamen akciósan 7 euró körüli áron mozog, ennyit szerintem mindenképpen megér, nem is akarok spoilerezni többet belőle, egy kifejezetten ötletes és ügyes puzzle játékról van szó, próbáljátok ki, fedezétek fel magatoknak. Természetesen az FMV shooter kategóriában is megpróbálkoztak az irániak annak idején, így született meg a Revenge című játék 2 része. Mindkét játékot sikerült beszerezni, viszont úgy néz ki, hogy csak Windows XP alatt indul el, és most nem akartam külön XP-s virtuális géppel foglalkozni. A játék egy része amúgy is fenn van YouTube-on. Állítólag az első játék második felében a hitboxok már össze-vissza vannak, úgyhogy nem egy kellemes élmény játszani, viszont a jelenetek önmagukért beszélnek, pont ezért szeretjük az FMV shootereket. Zárásként pedig a talán legbizarrabb játék, amit találtam, The Cat and the Coop. Ebben Mohamed Mossadegh életét és a vele kapcsolatos történéseket láthatjuk fordított sorrendben, tehát a halálával kezdve. Röviden annyi a lényeg, hogy Mossadegh Irán egyik miniszterelnöke volt, aki államosítani akarta a britek olajvállalatát. Ennek megakadályozásaként a CIA és az angol MI6 egy puccsot hozott össze, és sikeresen megbuktatták Mossadeghet. Ebben a játékban Mossadegh macskáját irányítva kell bizarr puzzle részeket megoldani. Annak, aki ismeri a történetet, átjön, hogy milyen szimbolikus minden, de összességében az egész játék talán a legdurvább pszichedelikus trip, amit videójátékban láttam. Meglehetősen ötletes és látványos amúgy, aki szereti a bizarr puzzle játékokat, az tegyen vele egy próbát Steamen, de előtte olvasson utána a dolgoknak, mert anélkül túl sok lesz a balladai homály. Nos, ezek voltak a játékok, de magának az iráni játékiparnak a története, körülményei is felettébb érdekesek, úgyhogy essen erről is szó. Töri bácsi rövid kis előadást fog tartani, de előre szólok, hogy nem vagyok szakértő, amit most fogtok hallani az lesz, amit én kutatómunkán értek, vagy érteni vélek a történelem ezen fejezetét illetően. Irán gazdaságának és így játékipara számára is rendkívül fontos mérföldköve volt az 1979-es forradalom,
Ahhoz, hogy megértsük a szituációt, egészen az 1900-as évekig kell visszamennünk, ugyanis a korábban gyarmatként létező Irán a területén felfedezett olaj miatt kiemelt fontosságú vált az angolok számára a 20. század elején. Ekkor alakult meg például az Anglo-Perzsa Olajtársaság, a mai BP elődje. Annak érdekében, hogy Anglia fennhatóságát még szilárdabbá tegye, 1921-ben angol segítséggel került a trónra Reza Shah Pahlavi, majd utána fia Mohammed Reza Pahlavi. A korábban említett Mossadegh elleni puccs után került sor az uralkodó általi úgynevezett fehér forradalomra, ami egy agresszív modernizáció és a nyugati kultúra kvázi provokáló jellegű elterjesztésének képében nyilvánult meg, néhol erős túlkapásokkal, például a hijab női fejfedő betiltásával. Az iráni nép úgy érezte, hogy lassan elveszítik saját nemzeti identitásukat, ráadásul a modernizáció a legkevésbé sem volt kiegyensúlyozott, rengeteg munkanélkülit eredményezett például. Az uralkodó rezsim egyik legfőbb kritikusa Ayatollah Ruhollah Khomeini volt, az ő eszmei és később fizikai vezetésére alapult egy egyre inkább felszínre törő új forradalom, melynek célja végül is az Irán konzervatív iszlám mivoltához való visszatérés és a nyugati befolyásról való elszakadás volt. A kezdeti békés tüntetésekre a kormány idővel erőszakkal reagált, ami egyre intenzívebb tüntetéseket eredményezett, ami újfent megtorlásokhoz, kivégzésekhez és a helyi titkos rendőrség a szavak általi terrorhoz vezetett. A helyzetet bonyolította, hogy az USA akkori elnöke Jimmy Carter az uralkodó megtartását támogatta. Egy elég húzós és intenzív időszak után végül a forradalom 1979-ben elérte célját, megalakult Irán független iszlám vezetősége. Ennek eredményeképp, illetve a hírhedt túlszejtős eset miatt, ami az iráni amerikai nagykövetségen történt, az USA minden ottani érdekeltségét befagyasztotta, 1980 áprilisában pedig minden diplomáciai szálat megszakított Iránnal, szankciókat vetett ki rá, amik tiltották az Iránnal való mindenféle üzletelést vagy kereskedést. Maga a győzelem igencsak rövid életű volt, ugyanis pár hónapra rá 1980. szeptemberében Irak Saddam Hussein vezetésével megtámadta Iránt, ami egy 8 éven át húzódó véres konfliktus jelentett, és ami végül ironikus módon bevonzotta a Közel-Keletre az USA hadseregét. Ezt a konfliktust ugye jó pár játék feldolgozta az előbb bemutatottak közül, de konkrétan az 1979-es forradalomra is készült egy játék 2016-ban, 1979 Revolution Black Friday címmel. Ez gyakorlatilag a Telltale Games féle kalandjátékok iráni változat, ahol egy fiatal fotóriporter bőrébe bújva élhetjük át testközelből a tüntetéseket, a börtönbeli kínvallatást, az ellenállás szerveződését, mindezt a már megszokott feleletválasztós, XY emlékezni fog a válaszodra megoldással. Grafikailag is nagyjából hülyek maradtak a Telltale játékokhoz, angol nyelven van a játék, és igen jóféle szinkronnal készült el. Ne haragudjatok, hogy nem mutatok belőle túl sokat, de nem akarok spoilerezni. Steamen elérhető a játék, újfent egy egyedi témát dolgoz fel, és a megvalósítása is szuper, úgyhogy tényleg azt mondom, próbáljátok ki. Na de vissza az eredeti témához, mit is jelentett a 79-es forradalom és a vele járó nyugati szankciók Irán gazdaságára, illetve a játékiparára nézve. Találtam egy 2016 elején íródott cikket, ebből fogok nektek szemezgetni. A túlszejtős eset után a nyugati szankciók korlátozták az Iránnal való nemzetközi kereskedelmet, totál elszigetelve így az országot és a lakosságot. Ez sok más mellett azt is jelentette, hogy a játékfejlesztők alapvetően nem tudtak modern motorokat, például Unity-t vagy Unreal Engine-t licenszelni a játékaikhoz, maximum a legalitás határait feszegetve VPN-ekkel vagy külföldi cégeket frontnak használva. A nemzetközi bankrendszerből kirekesztve a legtöbb iráni gamernek nem volt bankkártyája, nem tudtak semmit sem venni App Store-okból, Steamről vagy PlayStation Networkről, ráadásul a legnagyobb kiadók a szankciók miatt nem is foglalkoztak a játékok iráni terjesztésével. Pedig kereslet lett volna bőven a játékokra, egy 2013-as felmérés alapján Irán lakosságának 1/4 játszik videójátékokkal, ami egyrészt egy hatalmas hányad, másfelől ez egy tök jó termőtalaj lenne egy iszonyat jól kifizetődő és jól működő helyi játékiparnak. Ennek hiány a kalózmásolatok fekete piaca virágzott, egy másik szintén 2013-as becslés szerint Iránban a Pro Evolution Soccer 2013-ból megjelenése után 5 millió példány kelt el, beleszámítva a kartondobozos kalózmásolatokat. A Garshasp 2010-es megjelenése Irán játékiparának meghatározó momentuma volt, főleg mert ez már Steamen is elérhető volt. Ez jelentősen felturbózta a dolgokat, 2016-ra nagyjából 95 játékfejlesztő cég volt bejegyezve Iránban, viszont ekkor még megfelelő szerzői jogvédelmi törvények hiány elég kellemetlen pozícióban voltak a fejlesztők, ugyanis a polcokon egymás mellé kerülő hazai fejlesztések és a nyugati AAA címek kalózmásolatai ugyanazon az áron voltak kínálva. Ez azt jelenti, hogy adott egy kétes minőségű iráni játék, amit pár tucatnyi ember rakott össze, kontra egy több millió dolláros büdzsével készült felfutatott franchise újabb része, nem kérdés, hogy ugyanazért a pénzért a játékosok melyiket fogják megvenni.
Így hát kitaláltak egy olyan rendszert, hogy az iráni kiadók kötelesek hologramos matricával ellátni minden egyes példányt, azonban, hogy ezeket a matricákat megvehessék, előbb egy adott számú iráni fejlesztésű játékot fel kell vásároljanak, megkísérelték megbecsülni egy nyugati blockbuster kalóz példányainak eladásait, és ez alapján lőtték be a szükséges megvásárolandó iráni játékok mennyiségét, így megpróbálva egyensúlyba hozni a dolgokat. Persze a hologramos matricák állítólag megjelentek a fekete piacon is, de a matrica nélküli úgymond illegális játékokat forgalmazó kereskedők boltjait az állam bezárathatta, sőt esetenként még börtönbüntetés is járt érte. De akkor mi a helyzet a rengeteg újabb Unreal és Unity motoros játékkal, illetve hogy egyre több iráni játék jelenik meg Steamen? Nos, a cikk után nem sokkal, még szintén 2016-ban az USA megszüntette a szankciókat Iránnal szemben. Ennek többek között az volt a feltétel, hogy Irán szüntesse meg a nukleáris erőműveit. Ennek eleget is tettek, és bár a közvetlen üzletkötés Amerika és Irán között továbbra is tilos maradt, az amerikai cégek Amerikán kívüli leányvállalatai már szabadon üzletelhettek, és Irán több mint 35 év után ismét megjelenhetett a nemzetközi piacon. Úgyhogy a lehetőség immár nektek is adott, de vajon hol találhatok iráni játékokat a Steamen kívül? Nos, erre léteznek legális és kevésbé legális források is. A kevésbé legális források tekintetében esetenként igen nehéz dolga van az egyszeri játékosnak. Ugyan a legtöbb játék elérhető egy-két ismertebb gyűjtő oldalon, a ritkább és általában a legjobb iráni játékokhoz még sincs ott letöltő link. Jellemző az iráni hazafias támogatása, hogy például az Old Persian Games és más iráni torrent oldalakon a hazai fejlesztésű játékokhoz nincs letöltés, és az oldal szabályai szerint tilos letöltést biztosítani, ahogy írják, támogasd a fejlesztőket, vedd meg eredetiben. Itt jön a képbe a legális dolog, mert hiszitek vagy sem, de létezik egy iráni Steam is. Ez a Hajula, ami szörnyet jelent magyarra fordítva, ez egy iráni videójáték áruház, ahol a megvásárolt játékokat a Hajula kliens segítségével lehet futtatni. Letöltések hiány olyan játékokért, mint a Man of Freedom, Commander of the Resistance, Dark Phantom vagy a Bardia kénytelen voltam itt vásárolni. Már a regisztráció sem volt egyszerű, le kellett fordítsam az egész oldalt, és például a nem kiválasztásánál úgy sikerült a fordítás, hogy Monster Lady, illetve a Monster meghalt. A születési év kiválasztásánál is zavarban voltam, nos Iránban nem is egy, hanem rögtön 2 a miénktől teljesen eltérő naptárat használnak. Jelen pillanatban 2022. októberében az iráni Jalali naptár szerint 1401-et írunk, míg az iszlám hijri kalendár szerint 1444-ben járunk. A következő akadály az volt, hogy a regisztrációhoz szükség van egy létező iráni mobilszámra. Ezt végül sikerült kijátszanom, Wikipédián rákeresnem a szolgáltatókra és az előhívószámokra, és további random számokat beírva végül is sikerült regisztrálni. A játékokat bepakoltam a virtuális kosaramba, és ekkor jött volna a fizetés, és ennél a pontnál úgy nézett ki a dolog, hogy egy leküzdhetetlen akadályba ütköztem. A vásárláskor meg kellett adjak egy OTP-t, azaz egy egyszeri ideiglenes PIN kódot. Manapság már minden nyugati banknál külön applikációban kell a tranzakciókat hitelesíteni, így nálam is ez a helyzet állt fent. Volt lehetőség a bankomtól rendelni egy ősrégi TAN generátort, ami generált volna nekem egy ilyen egyszeri PIN kódot, viszont személyesen, online és e-mailben is próbáltam segítséget kérni az aktiválást illetően, mert 5 különböző böngészőben próbáltam 4 különböző eszközről, és valami hiba volt az oldalon, vagy nem tudom, de egyszerűen nem működött az aktiváló folyamat, a legelső lépés után összeszarta magát a weboldal. Hetekkel később én már az őrület határán voltam, mikor egy elszánt utolsó esély jellegű dologgal megpróbálkoztam. Amikor a játékokra rákerestem YouTube-on, szinte mindegyiknél feltűnt egy iráni videós Jamian. Nem volt veszteni valóm, úgyhogy írtam neki egy kommentet, amire meglepő módon fél óra múlva már választ is kaptam, aztán Instagramon folytattuk a beszélgetést. Mikor felvázoltam neki, hogy mi is a helyzet, és kilistáztam, hogy melyik játékok érdekelnének, így teljesen lefagyott, hogy bro, te ezekről honnan hallottál? Minden esetre legnagyobb meglepetésemre és megkönnyebbülésemre elsőre belement a dologba, sőt, majdhogy nem ő ajánlotta fel, hogy segít nekem, sőt, meg figyelmeztetett is egy-két játékkal kapcsolatban, hogy ez full gagyi, ezt ne vedd meg. Megadtam neki a hajulás jelszavamat, elküldtem a játékok árának 3-szorosát, a hipergyors segítséget és a szuper kedves hozzáállást megköszönve, másnap pedig már én voltam az egyik annak a 3 európainak, akinek fullos hajula accountja van. Ráadásul kaptam tőle is egy listát, amin olyan játékok is voltak, amikről még nem hallottam, és közülük jó pár Steamen is elérhető, szóval Jamian bro, merci. Ha már szóba került a pénz, nem fogjátok elhinni, mennyit fizettem a játékokért. 9 játékot vettem meg, ami összesen 263.500 riálba került, ez kevesebb mint 7 euró. Nagyon durva, 1 euró nagyjából 42.000 riált ér Iránban. Azt a mindenit.
Szóval emberek, ez volt az iráni játékipar. Természetesen a bemutatott játékokon kívül van még rengeteg másik is, nem kizárt, hogy valamikor még visszatérek a témához más játékokat is bemutatva. Ami biztos, hogyha megjelenik az említett trilógia Steamen, immár angol nyelven, akkor annak egy külön videót fogok szentelni. Remélem kellőképp érdekesen sikeredett a videó. Ha az iráni játékipar története bővebben érdekel titeket, akkor a leírásban megtaláltok egy linket, ahol egy összegző cikket olvashatok angolul, amit amúgy Jamien egyik haverja írt. Ha mindenképp ki szeretnétek próbálni valamelyik játékot, nézzetek fel a Discord szerverünkre, természetesen csak azokat fogjátok tudni játszani, amelyek online elérhetőek. Vészokként még annyit tennék hozzá, hogy örülnék, ha nekünk magyaroknak is lenne legalább ennyire érdekes és izgalmas játékiparunk. Szerintem hazai témából is bőven ki lehet hozni fasz a dolgokat, de ez még a jövő zenéje, ki tudja, lehet, hogy egyszer tudok majd egy hasonló videót készíteni a hazai játékiparról is. Én ismét Lali voltam, köszönöm a megtisztelő figyelmet, nagy lelkű támogatást, legyetek jók, szevasztok! Yazdon, Werot Shah, Shah, Shah,